Gyertek, üljetek le ide, itt van egy csomó hely. Miért álltok? Direkt álltok? Robikám, gyere csak ide, onnan. Gyertek bátran, tényleg, hát van hely, üljetek le. Tehát ne aggódj és ne félj amiatt, hogy ez hogy fog alakulni. Bízz az Úrban. És ezt kőkeményen és tök komolyan mondom, hogy bízz az Úrban, és tudjad azt, hogy Isten látja a szívedet, látja az életedet, és nyitott szemmel jár természetesen, és ezért nagyon jók az ilyen konferenciák, hogy vannak itt fiúk, lányok, akik most megismerhetitek egymást, és ez a nyitott szemmel járás, ez azt jelenti, hogy természetesen figyelsz arra, hogy ki az, aki szimpatikus neked, ki az, aki tetszik. Szeretném mondani, ez egy tök normális érzés, tehát ettől nem kell elzárkozni. Az nagyon furcsa lenne a számomra, hogyha oda jönnél hozzám, és azt mondanád, hogy hát van egy srác, aki baromira unszimpatikus előttem, és ki nem állom a dumáját, és amikor bármit csinál, az teljes izét vált ki belőlem, ellenérzést vált ki. De képzeld, szólt hozzám az Úr, hogy ő lesz a férjem. Na, biztos lehetsz benne, hogy azt mondanám, hogy úgy felejtsd el, ahogy az eszedbe jutott, és esetleg elmagyaráznám, hogy milyen Úr szólt hozzád ez ügyben. Tehát nem hiszem el, hogy Isten neked egy olyat fog adni, és egy olyat fog elét hozni, aki számodra tök unszimpatikus, stb. Nem, olyat fog hozni, akivel majd jól fogod érezni magad, sőt, lehet, hogy túl hamar és túl jól, stb. De majd ezekről a kérdések kapcsán még mélyebben belemegyünk. Na most, amit még meg kell értenünk, hogy csecsemőkortól kezdve egy folyamatos változáson megy át a személyiségünk. Tehát változunk, és azt hiszem, hogy ha ezt az egész gyerekkor, pubertáskor, tinédzserkor föl lehetne, ha egy szóba lehetne összefoglalni, hogy mi jellemző rá, akkor higgyétek el, hogy ez a szó jellemző rá, hogy változás. Tehát változás. Változik az ízlésünk, változik a gondolkozásunk, változik az öltözködésünk. Óriásit változik a biológiai testünk, óriásit változik a jellemünk, a dolgokhoz való hozzáállásunk. Tehát nagyon változunk, és minden egyes korszaknak, minden egyes időszaknak megvannak a sajátosságai. Megvan sajátossága biológiailag, megvan sajátossága érzelmileg, megvan a sajátossága a gondolkozásba. Ugye tudjuk, hogy a fiúk azok később érők, úgymond, mondjuk ebben a kérdéskörben maradva most későbben érnek, mint a lányok, aztán meg nagyon aktívak lesznek hirtelen, amikor már úgy beérnek, és úgy beérünk. Tehát mivel a külsőnk is változik, és ezek általában némelyeknél ezek a változások, ezek traumatikusak is szoktak lenni. Tehát nem mindig vagyunk megelégedve azzal a változással, ami történik velünk. Délelőtt is utaltam már erre, hogy külső jegyek, a szemünk színétől a hajunkig, az alakunk, főleg a lányoknál, a fiúknál, meg persze ugyanúgy azért megvan ezek a dolgok. A bensőnkben is nagyon sok minden változás megy át, és kialakulnak egyre inkább számunkra is észrevehetően a személyiségjegyeink. Ezt szeretném azért hangsúlyozni, mert különösen, ha együtt vagytok, és együtt például, mint egy ilyen bulin, akkor nagyon fontos, hogy azt lássátok, hogy különbözőek vagyunk, és azért vagyunk különbözőek, mert Isten különbözőnek teremtett bennünket. Tehát nem egy ilyen sablonba beleöntött 7 milliárd embert a Földön, és akkor leszette rólunk ezt a sablont, és akkor ott vagyunk, hanem minden egyes ember más és más. Mindenkinek más és más a külseje, és más a tulajdonsága, nincs két egyforma ember, és ebben ez a szép, ebben ez a nagyon szép. Viszont amikor ezek a más emberek találkoznak, akkor ezek vagy vonzák, vagy taszítják egymást, attól függ, ugye ez nyilván. Na most ugye van 4 alapszemélyiség típus, amiben én nagyon nem szeretnék belemenni, de érdemes ezt is végig gondolni, hogy hát ez hogy áll mondjuk a te esetedben. De mielőtt ebbe belemennék, én 4 dolgot ajánlok a figyelmetekbe, és tényleg igyekszem, már szinte túl vagyok az időmön, a saját magam időmön, hogy 4 dolgot gondolj végig akkor, és gondoljunk végig, amikor a párválasztásról van szó.
Az első, amit nagyon tanácsos, ezt házasoknak is el szoktam mondani, és most is elmondom, hogy ismerd meg önmagadat. Tehát az első kérdés az önmagadhoz való viszony. Hogy tudd meg, hogy ki vagy te tulajdonképpen. És nem csak, hogy tudd meg, hogy ki vagy, hanem fogadd el magad olyannak, amilyen vagy. Amit délelőtt is említettem, fogadd el a biológiai testedet, fogadd el a külsődet, fogadd el a jellemvonásaidat, természetesen ugye annak a függvényében, hogy mondtam, hogy minden változik. Ebben a változás folyamatában is fogadd el magad. De nagyon fontos ebben a helyes önértékelés. Tehát, hogy próbáld meg magad úgy értékelni, tehát tudom, hogy ez nagyon nehéz. Én ebbe azt a segítséget adnám nektek, hogy amikor együtt vagytok fiatalok, nagyon sok helyen vagytok együtt, iskolába, otthon, barátokkal, gyülekezetben együtt vagytok, akkor ne utasíts el kategorikusan azonnal minden véleményt. Nem kell minden véleményre odafigyelned, mert akkor dili lesz az egész. Tehát nem mindenki, aki véleményt mond rólad, az jól tesz és igaza van. De az, hogy minden véleményt elutasítasz, és te vagy a mondjuk ez legkevésbé szokott előfordulni, ez 1000-ből egyszer, de mégis, tehát engedd, hogy a vélemények, mások véleményei pozitív módon hassanak rád. És légy nagyon őszinte, és tényleg nézz szembe azzal, hogy ki vagy. Tehát ha összeférhetetlen vagy, most mondjuk egy példát, hogy ha sehol senkivel nem tudsz kijönni, akkor nem biztos, hogy az egész világ a rossz, és te vagy a jó. Érdemes végig gondolni. vagy hogyha észreveszed azt, hogy mindenki mondjuk egy bizonyos területét az életednek, vagy a viselkedésednek kifogásolja. És ha rájöttél arra, hogy ez nagyon sok kapcsolatodban már zavart okozott, akkor nem biztos, hogy mindig másban van a hiba, ezt is érdemes például végig gondolni. De ezt ne úgy gondold végig, és sose semmit ne úgy gondold végig, hogy ugyanakkor meg a jó tulajdonságaidat félreteszed és elásod magad, ahogy úgy szoktuk mondani, hogy veszel egy ásd el magad felszerelést, hanem egyszerűen tudomásul veszed, hogy igen, van egy csomó jó tulajdonságom, és van egy csomó, vagy nem csomó, szűk, kevés, egy-kettő rossz tulajdonságom, és arra fogok igyekezni a változás időszakában, hogy a rossz tulajdonságaim kiküszöbölődjenek, és a jó tulajdonságaim pedig még jobbakká tudjanak válni. A másik dolog ebből kapcsolódik a másokhoz való viszonyod, tehát ezt már utaltam is rá. Tehát itt a Filippi levél beszél erről. Tehát az a lényeg, hogy meg kell nézned, hogy az emberekhez, embertársaidhoz, már az óvodáskortól kezdve hogyan viszonyulsz, mi van az ővelük való kapcsolatban. Tehát amikor kilép az ember ugye a családi körből, ahol ugye már leélünk 5-6 évet, nem olyan sokat, és akkor rögtön elkezdődik az, hogy bekerül az ember óvodába, iskolába, barátok lesznek, külsősök lesznek az életében. Érdemes végignézni azt az embernek. Tényleg úgy, ha megteszitek, józanul leülsz, én például javaslom, hogy írd össze, hogy mik azok, amit észreveszel, hogy csípnek benned, amiről azt mondják az emberek, hogy ez jó. Például ugye egy szangvinikus ember, aki mindig a társaság közepe, az szeretik az emberek, mindig mókázik, mindig jó kedve van, stb. Mondjuk ez jó, de ugyanakkor ebben a szangvinikusban rossz az, hogy amikor jól van, akkor marha jól van, amikor rosszul van, akkor meg baromi rosszul van. És akkor ezt érdemes úgy alakítani, hogy ami rossz dolog, akkor az például, és akkor fölírod 2 listára, és akkor szembeállítod őket, és kiegészíted őket olyan módon, hogy eldöntöd, hogy ezekből például megváltozol. Következő, amit végig érdemes gondolni, az önmagad, a másokhoz való viszony után a szüleidhez, és a testvéreidhez való viszony. Most az a kapcsolat, a családi kapcsolat, a millió, amiben élünk, amiben felnőttünk, azért az a legintenzívebb kapcsolat, az ad a legtöbb visszajelzést. Az igazság, hogy a családban vagyunk a legőszintébbek, mondhatnánk brutálisan őszinték egymáshoz,
ott jönnek ki azért igazán, hogy odavágják, hogy te hülye vagy, meg ebbe a dologba ezt csinálod, meg azt csinálod. Persze ne hülyézzétek egymást, mert azért nem építi a kapcsolatokat, de egyébként nyilván ott van az, hogy megmondja az ember, és akkor amikor úgy oda mondjuk egymásnak, abban van indulat is, meg van mit tudom én mi, de abban nagyon sok igazság is van. Nagyon sok igazság is van, és ezt is érdemes nagyon végig gondolni. És nyilván itt az ép és egészséges családról van szó, amiben felnövünk. Tehát ha nem ép a család, elváltak a szülők, úgy nevelkedik egy gyerek föl, az már egy nehezebb történet, de mondjuk én most ideálisnak veszem mondjuk az ép családot, papa, mama, gyerekek, és ebben a millióben felnőtt gyerek rendkívül sok visszajelzést tudsz kapni, és jó visszajelzést tudsz kapni a karakteredet illetően. Tehát nyilván a szüleid is mondják, a testvéreid is mondják, te magad is érzel, mások is mondják, ezeket mind végig kell gondolni. Most ezek a család, amiben felnövünk, ez minden család értékeket hordoz. És minden családnak megvan a maga arculata. Minden családnak van egy arculata, ugyanúgy minden embernek van, úgy minden család más és más, nincs két egyforma család a Földön. És nagyon meghatározza az a család, amiben fölnőttünk, hogy milyenekké leszünk, hogy ki lesz belőlünk. És minden családnak van jó és rossz oldala. Minden családnak van jó és rossz oldala. És itt az a lényeg, hogy ha ezt végig tudjátok gondolni, és tényleg érdemes már egészen kiskorban, minél előbb végig gondolod, annál sikeresebb leszel a kapcsolataidban. Ez egészen biztos, hogy így van, tehát érdemes végig gondolni. Nagyon nagy érték az, ha valaki például egy zsidó-keresztény kultúrán felnőtt, tehát keresztény családba, biblia ismerő családba nő fel, nagyon sok értéket fogsz kapni, olyan értékeket, amikről nem is tudod, hogy érték igazából. És csak akkor válik ez nyilvánvalóvá, amikor olyanokkal találkozol, akik másképp nőttek fel, és azok az emberekkel való kommunikáció kapcsán például olyan evidenciák, amik neked evidenciák, azokat magyarázni kell. Hogy te miért vagy olyan. Higgyétek el, sokszor én is úgy voltam vele, én nem gondoltam, hogy most de ma baromi értékes családban nőttem volna föl, meg hogy micsoda kincseket kaptam a szüleimtől, de azt kell, hogy mondjam nektek, hogy most már különösen, de megtérésem után is azért, noha én nagyon elvetettem a családomnak a vallásosságát, és nagyon nem értettem egyet, de mégis azt látom, hogy óriási dolog az, amikor generációkon keresztül az ember valódi értékeket kap, hogy így mondjam, az anyatejjel. Azért másoknak nagyon nagy erőfeszítéseket kell tenni, tehát egyrészt ezért nagyon hálásak legyetek. Viszont a gondok ott kezdődnek, amikor mondjuk egy ilyen millióben felnőtt gyerek találkozik egy egészen más családi modellben felnőtt gyerekkel, akkor ott viszont kőkemény különbségek lehetnek és adódhatnak. Tehát ez megint az a terület, ami a párválasztásnál, a kapcsolatnál nagyon, nagyon végig gondolandó. Tehát ennek van erkölcsi oldala, ennek van intelligencia oldala, ennek van tanultsági oldala. Úgy szoktam mondani, hogy például egy értelmiségi családban felnőtt gyerek, akit tanítattak, így nő fel, annak egészen más a világról való gondolkozása, a dolgokhoz való hozzáállása, mint mondjuk egy olyannak, aki most akaratán kívül egy nehezebb, vagy egy mondjuk egy nem ilyen szinten lévő családban nőtt fel. Ugyanolyan értékű ember, mind a kettő, semmi különbség nincs, se Isten, se emberek előtt, és nem is szabad ezt a különbséget még érzékeltetni sem. De mégis, ha a házasságról, párválasztásról, párkapcsolatról van szó, akkor, és föl is szokták tenni, hogy akkor például egy orvoshoz egy utcaseprő nem mehet hozzá feleségül, vagy nem vehet feleségül egy utcaseprőt egy orvos, vagy fordítva. Dehogy nem. Abszolút lehetséges, pláne az Úrban. De baromi sok dolog lesz, amit meg kell oldanotok. Nagyon-nagyon sok lesz. És ha erre nem készültök föl,
És ezt nem úgy vállaljátok föl, hogy ezt tudtuk induláskor is, hogy ez problémát fog okozni, akkor ez a házasság nem fog megállni. Biztos vagyok benne. Mert olyan nagy különbség lesz, és egy később ezek a különbségek olyan erősen jönnek ki, és azért is mondom ezt, mert láttam ilyet. Személyes szolgálatom, ez alatt a 30 év alatt személyes szolgálatom alapján is nem egyet és nem kettőt láttam, amikor kimondottan azért volt a gond, mert egyszerűen annyira más rófra jár az agya az egyiknek, mint a másiknak, hogy egyszerűen nem összeegyeztethető ez a dolog így. De ha ők megegyeznek, és ez például a kulturális különbség. Nagyon nagy kulturális különbség van egy arab ember, és nem azért, ő ugyanolyan értékű ember, mint bárki más a Földön. És ha megtért különösen és újjászületett, akkor ő Isten gyermeke. De a gondolkozása egészen más, mint mondjuk egy európai gondolkozású embernek. És ha ezt nem tudják kiküszöbölni, és ezen nem tudnak változtatni, és nem tudnak alakulni egymáshoz, hát akkor nagy gázok lehetnek. Most nem arról van szó, hogy az arab gondolkozás, tehát hogy eladja egy tevéért, ez egy szélsőség, most nem erre gondolok, hanem amikor együtt élnek, és együtt vannak, akkor is egyszerűen a gondolkozása, mert ugye a gondolkozásunk az nagyon meghatározza azt, hogy kik vagyunk. És hát az anyagi különbségről is érdemes beszélni, tehát családok és család között nagyon nagy anyagi különbségek is lehetnek, és abban is megint van egy nagy gondolkozásváltozás. Na most, ugye ezeket mind azért mondtam el, mert ezek mind benne vannak, tudva vagy nem tudva a személyiségedbe. És ezt nagyon érdemes végig gondolni, és tudni azt, és bemérni, és nagyjából tudni, hogy körülbelül akkor én hol vagyok, elhelyezed magad. És ha el tudod helyezni magad, az már nagyon segít, hogy józan légy. A Biblia nagyon felhívja a figyelmünket a józanságra, hogy józanok legyünk, gondoljuk végig a dolgokat. És ha józanul, hideg fejjel, már amennyire tudod, sőt, ebbe azért be lehet vonni esetleg olyanokat, akik tényleg barátok, és tényleg segítenek ebben a dologban, akkor hidd el, hogy nagyon nagy forrod lesz másokkal szembe, akik mondjuk ezt nem teszik meg. Na most például van egy társaság, most itt vagyunk, 150-en, és nagyon sokféle személyiség vagyunk. És ugye ismeritek és szoktunk beszélni erről a 4 alaptípusról. Párválasztásnál is nagyon fontos, hogy ezt már lássátok, és én nekem gőzöm nem volt még ezekről a dolgokról akkor, amikor én kezdtem a kapcsolatomat a feleségemmel, mi inkább ilyen ösztönösen csináltuk a dolgokat, és hát ennek is megvolt a nagyon jó előnye is, meg volt a nagyon-nagyon sok hátránya, ami hát nyilván nem ecsetelem, ami minden kapcsolatban ott van egyébként. Tehát ugye a 4 alaptípus, a kolerikus, a szangvinikus, a flegmatikus és a melankolikus, most ezek a személyiségjegyek, ezeket Isten adta nekünk, és ezek nem ilyen örökre vasalva vannak bennünk, de azért mégis jellemzőek ránk, nyilván kiegészül, mit tudom én, különböző dolgokkal, jellemvonásokkal, de ez a jellemünknek, a személyiségünknek a része. Nem akarok belemenni, tudjátok, mindegyiknek van nagyon pozitív és nagyon negatív része, csak ugye mondjuk annyi, hogy egy ilyen flegmatikus, ilyen, minden jó, ahogy van, tök mindegy, nem érdekes, nem számít. Ez összeakad egy ilyen kolerikus párral, aki megy ezerrel, és céltudatos, és tudja, és gyere már, menjünk, mert így, mert úgy kell, és persze van, amikor céltér, van, amikor neki megy a falnak, és baromi ingerlékeny, hogyha valaki nem azt csinálja, amit kell, és stb. Vagy követelődző. Ez ha találkozik egy flegmával, akkor föl tudják pörgetni egymást. De úgy rendesen, ahogy kell. Akkor nem arról van szó feltétlen, hogy na most hát ez az ember, hát ez maga a borzalom, és ezzel nem lehet élni, hanem tudni kell, hogy ő egy ilyen típus, és biztos, hogy lehet ettől még, tehát nem szükségszerű az, sőt azt mondják, hogy az ellentétek vonzák egymást. Én ebben ilyen pszichológiai részében nem kívánnék belemenni, de elképzelhető, hogy ha intelligensen felmérve azt, hogy ki kicsoda, tudjátok ezt a dolgot kezelni, akkor még nagyon-nagyon jó házasság is lehet egy ilyen párkapcsolatból. Mit mondjak még ebben a témában? Annyira megy az időnk, és egy pár kérdés nézzünk meg. Egyébként a párkapcsolatról szól
Vagy ha van közbe kérdésetek, egyébként tegyétek föl. Kevésbé szokták, hogy nyilvánosan föltenni a kérdést. De nem csak ti főleg, de a idősebbek sem. Úgyhogy semmi illúzióm nincs ilyen téren, de ha van tényleg kérdésetek, akkor írjátok le. Elolvasok egy kérdést, mert szerintem jó. Mindegyik kérdés jó, van, amit nem értek teljesen, de azt is majd felolvasom, és meg kibontjuk. Párkapcsolat. Szerintem az tök égő, ha egy lánnyal komolyabbra fordul egy kapcsolat, mondjuk majdnem járunk, de hirtelen szakítunk. Utána mondjuk más barátnője lesz, én pedig úgy érzem, hogy felesleges volt a kapcsolat, és csak ürességet érzek utána, és azt érzem, hogy mekkora balek voltam. Hogyan lehet ezt elkerülni? Hát ezt leginkább úgy lehet elkerülni, ha nem létesítesz párkapcsolatot, de az meg abnormális lenne, tehát ne csináld. Azt szeretném mondani, hogy minden izé nélkül, hogy amikor közelebb kerültök egymáshoz, az azt jelenti, hogy minél inkább megnyílsz valaki felé, annál inkább sebezhetővé válsz. Ez teljesen normális dolog. Itt tényleg az a lényeg, hogy ha úgy érzitek, hogy ez a közeledés és ez a kapcsolat rossz irányt vesz, akkor hagyjátok abba. És akkor nem szabad belőle nagy lelkizést csinálni, persze nyilván, mert ha megnyíltál már, ha beengedted a szívedbe, és mondjuk ugye átérünk a másikon, mondjuk szerelmes lettél, különösen talán a lányok ebben még érzékenyebbek, de a fiúk ugyanúgy érzékenyek lehetnek, de talán a lányok érzékenyebbek, akkor biztos, hogy nagyon sok ilyen dolgot fogsz megtapasztalni és átélni. És ezért van az, hogy mondjuk, hogy ne menj el. És ugye a következő kérdés többen, szinte én nem is tudom, a kérdések legtöbbikében meddig mehetek el kérdése, amire mindenképpen rá akartam térni, hogy meddig mehetek el. Ugye meddig mehetek el a kapcsolatba, meddig mehetek el az érzelmekbe, és meddig mehetek el a szexbe. Tehát ez mind egy nagy kérdés, de mind külön-külön érdemes tárgyalni. Tehát ha elkezdesz megnyílni valaki számára, már pedig igazi kapcsolat megnyílás bizalom nélkül nem jön létre. Ne felejtsétek el, hogy a bizalomhoz mindig két személy kell. És ha a két személy között létrejön egy bizalom, elkezdetek megnyílni egymásnak, akkor is én azt mondom, hogy addig, amíg ez nem egy elkötelezett, szövetségben elkötelezett viszony, és ugye ez a házasság, addig mindig nyitva kell hagyni ennek a megváltozásnak, ebben a kapcsolatban megváltozásnak a lehetőségét. Ha nem hagyod nyitva, hanem csak úgy gondolkozol, hogy hát ez biztos ez a nagy ő, és biztos, hogy ez az, akire nekem szükségem van, és aki a számomra rendelt az Úr, és mégis nem az lesz, akkor nagyon nagy csalódás fog érni. Ne menjetek bele. Tényleg, higgyétek el, én is egy-mást láttam már személyes életemben is, meg a szolgálatom kapcsán. Jobb, ha nem mentek bele, magatokat őrzitek meg, ha nem mentek bele krízisektől, lelki krízisektől. Ha mégis belementél már, van ilyen kérdés is, biztos majd, ha mégis belementél, akkor nem fogsz tudni valószínűleg teljesen ilyen közömbösen kiszállni belőle, megtörlöd a szád, és jó, ennyi volt, és vége. Mert ha ennyi, akkor nem mentél bele. De ha belementél, akkor nem fogsz tudni így kijönni, akkor tudomásul kell venni, hogy fel kell dolgozni, az az időszak nem lesz könnyű, se neked, se neki, mert általában valószínű, hogy mind a két fél szenvedni fog tőle, de még mindig jobb kiszállni belőle, még mindig jobb megállni, mint aztán belemenni azért csak, mert hát én azt gondolom, hogy az Úrtól van, és egy, nem tudom én, ad az ember ilyenkor egy csomó ideológiát a dolognak, és belemenni úgy, hogy aztán összekötitek az életeteket, és mégsem jó a dolog, akkor higgyétek el, az a legrosszabb, amit tehettek. Tehát én azt tanácsolom, hogy ha nehéz is, és ha nem is tűnik úgy, hogy akkor abban a szituációban, hogy most az, vagy mindegy, nehéz, akkor is inkább szálljatok ki belőle, és ne menjetek tovább, mint ahogy aki írta ezt, hogy nyilván már megtapasztalt, hogy ez egy csalódást okoz. Na most az a folytatása, hogy még jobban válogassuk meg a lányokat. Ez a következő teljesen jogos kérdés. Nem a lányokat kellene megválogatni. Tehát nem arról van szó, hogy vagy még folytatom is
lányokat, hogy csak komoly keresztényekkel menjünk bele bármi kapcsolatba? Vagy kapcsolat? Igen. Mert csak komoly keresztények tudják jól kezelni a párkapcsolati szituációkat? Egy nagyon jogos a kérdés. Én azt gondolom, hogy a jó keresztények is csak akkor tudják jól kezelni a párkapcsolati szituációkat, hogyha ismerik azt. És akkor tudjátok jól kezelni, a magatokat is ismeritek. Tehát ismeritek azt, hogy mit mond a Biblia ezekről a dolgokról. Mi a te személyes, amit mind elmondtam, a te személyes véleményed, a te személyes érzelmed, a te személyes világod, az egész világod, amiben sok minden benne van, akkor tudsz belőle jól kijönni, és ez nem elsősorban keresztények, vagy jó keresztényeknek a függvénye, mert mit értünk jó keresztény? Ugye itt millió kérdés fölvetődik. A jó keresztény az, aki eljár a gyülekezetbe, aki minden alkalmon ott van, aki nem öltözik kihívóan, aki mit tudom én, és most nem akarok itt semmiféle felsorolást, egyebet tenni, mert bántani se akarok senkit. Annál is inkább nem is az elején akartam mondani, de most itt eszembe jutott, és megragadnám az alkalmat, hogy ugye több helyről, több gyülekezetből jöttök. Én itt, amikor a kérdésekre válaszolok, a saját véleményemet mondom el. És nyilván, ha ige, akkor az igét. Én nem szeretném azt, hogy úgy mennétek vissza a helyi gyülekezetbe, hogy konfliktusotok lenne az ottani vezetővel. Hallgassátok meg, pláne, hogyha van kérdésetek, és beszéltek vele, hallgassátok őt meg, és gondolkozzatok el azon, amit mond. Nyilván rengeteg jó tanács lesz, és előfordulhat, hogy olyan is lesz, ami ellentmond annak, amit én mondok, vagy ellentmond annak, ami benned van. Ez természetes, mert egy-egy kérdést nagyon sokfelől meg lehet közelíteni, és én egyáltalán nem gondolom, hogy én tudom ezekre a választ, és az összes többi azt nem tud semmit. Ez nem igaz. Mindenkinek van jó észrevétele, és van kevésbé jó észrevétele. Egy dolog biztos, amit a Biblia mond. A Biblia kijelent, az úgy van, az igaz. De hát nincs beleírva, hogy Józsikám, neked a Vera lesz a feleséged, vagy a Julis lesz, és hát amíg ezt nem tudjuk kiszedni belőle, addig hát ez enyhén szólva is sok kérdést vet fel. Na tehát visszatérve, hogy és nem jó megválogatni a lányokat. Szóval ne a lányokat válogasd, hanem légy nyitott az emberek felé, legyenek barátaid. Van is egy újabb következő kérdés, hogy fiú-lány között lehet-e barátság? Igen, lehet. Úgy gondolom, hogy igen, lehet barátod, és lehet azzal tényleg tisztán megmaradni. A probléma csak akkor van, hogyha ebből a barátságból idővel ugye kialakul egy mélyebb érzelmi kapcsolat, egy jobban összefonódás, összekötődés, ott akkor már el kell tudni dönteni, hogy ez barátság, vagy valami több annál. És ha több annál, akkor józanok legyetek, akkor gondoljátok végig, hogy az a több az belefér, vagy nem fér bele. És itt most nem a szexuális, ez még mind az érzelmi és a személyiségbeli kérdésekről beszélek. A szexualitást, azt majd mindjárt rátérünk, és a szerelem témakörbe is külön fogok róla beszélni. Tehát igen, én azt gondolom, hogy egy fiú-lány is lehet nagyon, nagyon normális módon barát, és nagyon jó kapcsolat lehet egymás között, és sokszor ez kívülről már talán úgy is tűnik, hogy ez már több, mint ami megengedhető. Én azt gondolom, hogy tínédzser korba, fiatal korba ez egy teljesen normális magatartás. Például az autonóm gyülekezetben nagyon félnék attól, hogy ezt szabályozzuk, és köszönöm, és hogy ezt valamilyen módon korlátozzuk. Egyáltalán nem kell korlátozni. Én nem értek azzal egyet, noha én ilyen millióben nőttem fel, például nálunk a gyülekezetben, az gyülekezetben ott külön ülnek a férfiak és külön a nők. Tehát a férjek, feleségek nem ülnek egymás mellé Isten tisztelet alatt. Ugyanúgy rendesen, mint a zsinagógában. Nem álmom csak úgy, hogy egymás mellé ülünk. Én ezt szélsőségnek és butaságnak tartom. Ez az én véleményem. De tiszteletbe tartom az ő álláspontjukat, ők így csinálják. A lányok nem vesznek föl rövid szoknyát, csak hosszút, nem sminkelik magukat, egyébként meg nagyon szépek. Tehát tényleg, komolyan mondom, szépek, kimondottan szépek, mindenféle smink, meg nem tudom én mi nélkül is, de ha valaki azt megcsinálja ezeket a dolgokat, az nálam belefér. Az nekem nem probléma, hogy húzd ki, göndöríts be, fölveszel gyűrűt, nem veszel föl. Naziknál nincs gyűrű, jegygyűrű sincs. Tehát én egy ilyen családban nőttem fel, ahol
ilyen téren, most ugye a kérdéshez visszatérve, ez a jó keresztény? Aki mondjuk hosszú ruhába jár, nem sminkeli magát, nem festi a haját, stb. Nem vagyok benne biztos, hogy ez a jó keresztény, de egyébként meg lehet nagyon jó keresztény. És nem vagyok benne biztos, hogy aki egy kicsit rövidebb szoknyát vesz föl, kicsit modernebb módon öltözködik, hogy az rosszabb keresztény, vagy az már parázna. És fordítva is igaz, lehet hosszú szoknyában is baromi paráznának lenni, és kisminkelés nélkül is lehet nagyon kelletni magát valakinek, és lehet, hogy sminkelve sem lesz valaki ilyen. Tehát értitek, a külsőségek soha nem döntik el a kérdést. És tudjátok is, és tényleg ezt onnan tudom, mert ugye hát a visszajelzést kapom a gyerekeimtől, amikor mondjuk két gyülekezet vagy felekezetbeli fiatal találkozik, és akkor az egyik látja, hogy a másik mondjuk ki van festve, nem tudom, ez az amaz, és akkor hú, de testi. Nem testi, ez önmagában nem testi. Mert az is testi lehet, mondom, hogyha valaki, tehát lehet attól testi, hogy tetőtől talpig be van fátyolozva, és attól még nagyon az lehet. Nem ez dönti a kérdést, az dönti a kérdést, hogy mi van a szívben. És a szívben tisztaság van, a szívben rend van, a fejben józanság van, és az egész ember nem arra van ráfókuszálva, hogy megfogjam az igazit, és megtaláljam, és mindig az egyik radarja az állandóan úgy pásztázza a rendezvényeket, hogy na ki lehet az, ő nem, igen, elindulunk abba az irányba. Ezt most kicsit karikatúrázom a dolgokat, de higgyétek el, hogy van ilyen. Ezt ne csináljátok, ez nem jó. Még akkor sem jó, ha már úgy érzed, hogy időben már ott vagy, hogy már nagyon-nagyon be kéne álljon az a radar, és még mindig nem áll be sehova. Ne csináljátok, mert félrevisz benneteket. Ahogy mondtam, bízz az Úrban, és egyébként meg légy közvetlen és légy természetes a kapcsolataidban, és ahogy közvetlen és természetes vagy, nagyon sok emberrel nagyon jó kapcsolatot fogsz tudni kiépíteni, és abból a nagyon sokból az egyik az biztos az lesz, akit az Úr neked szánt. És tényleg én abban teljesen hiszek, hogy az Isten Ádámnak az ő hozzá illő partnert kereste meg, és adta meg. Jó, akkor még nagyon sokat nem kellett keresni, de teremteni, formálni kellett. Könnyű volt, nekik csak ketten voltak a Földön. Nem volt 7 milliárd ember. Vagy 6,5, nem tudom mennyi van most. Na, de hidd el azt, és a hívőknek és az istenfélő embereknek azért ez egy óriási biztonság, hogy tudom, és én is tudtam, hogy az, akit az Úr nekem szán, azzal én fogok találkozni. És annál az embernél fogom tudni, nem azt mondom, hogy a szerelem első látása, mert nem biztos, de fogom tudni, hogyha az Isten azt nekem őt rendelte, akkor te azt fogod tudni félreérthetetlenül. Mert ha ez nem így van, akkor tényleg mindnyájan elbizonytalanodhatnánk. Na mi az, ami ebben megzavar bennünket? Az, ha nem tesszük azt, amikről beszéltem, nem gondolod végig, és amire délelőtt is utaltam, ha elkezd a világ befolyásolni, és a gondolkozásod, ugye azt mondja az igaz, hogy változzatok el a ti elmétek megújulása által, hogy fölismerjétek, hogy mi az Isten jó, kedves és tökéletes akarata. Ez vonatkozik a szellemi dolgokra is természetesen, de nagyon vonatkozik erre a kérdésre is, amiről beszélünk, hogy párválasztás. Hogy a mi gondolkozásunk, ha a világ szerint orientált, és a mi gondolatainkat, akár szépségideálok, akár mit tudom én, milyen ideálok mozgatják, akkor én garantálom neked, hogy nem fogod megtalálni a hozzád illő embert. Tehát, hogyha úgy gondolkozik egy férfi, és nagyon őszintén beszélek hozzátok most, fiúk, aztán majd a lányokhoz is. De kezdjük a férfiakkal. Tehát, ha úgy gondolod, hogy a világ legszebb nője, a legjobb alakkal, természetesen egy jó anyagi háttérrel, mert hát ugye azért az nem hátrány, és mellette tök okos. Valamint nagyon jó szolgálata van a gyülekezetbe, na, nem kell a duma fiú. Tehát ha ez mind együtt van, na ő lesz a nagy ő. Az életben nem fogsz megnősülni. Ugyanis nem fogod megtalálni. És ha megtalálnád is, és fölfedeznél egy ilyet is, akkor is azt mondom, hogy hanyat homlok, menekülj tőle. De nincs egyébként ilyen. Tehát nem.
Tehát lehet, hogy az alakja nem lesz az a csúcs, de fantasztikus személyisége van. Lehet, hogy egy kirobbanó, csinos nő, kicsit butácska, ugye úgy mondanánk, de nem egyébként nem az, mert Isten teremtette, és megvan neki És nem lehet azt mondani, hogy hú, hát akkor inkább az első legyen egy kicsit csúnya, kicsit bányarém, nem számít, az a lényeg, hogy a belsője az. Nem, akit te neked rendelt az Isten, az neked a legszebb nő lesz a világon. És annak a tulajdonságai a leghozzád illőbbek lesznek, még hogyha ezt nem is veszed észre. És még akkor is a legjobban hozzád illő lesz, amikor beszól. Amikor olyat mond, ami baromira nem tetszik. Akkor is hidd el, ugyanis a házasságban beszéltünk erről, és szeretném nagyon kihangsúlyozni, hogy Isten nagyon jól tudja, hogy kire van szüksége. Tehát ha valakit melléd rendelt Isten társul, gyerekeket adott különösen, nem lehet megválogatni, szóval nem lehet lecserélni, meg ezt leadom, és veszek helyett egy másikat. Hanem olyanok vannak mellettünk, akiket én teljes szívemből hiszem, akiket Isten rendelt mellénk. És azért rendelte mellénk, hogy formáljon bennünket. Alakítson bennünket. És ezekből ki lehet ugrani ezekből a kapcsolatokból, még jegyesség, meg egyéb időben, de házasságnál már nem ugorhatsz ki, és ne is ugorj ki. Hanem maradj benne, és tudjad, hogy ezek azért vannak a számodra, mert valami nagyon jót fog Isten kihozni belőle. Na tehát visszatérve most a hölgyek meg ugye várják a sármos, nem tudom ki, Brad Pitt, ki most? Brad Pitt, ki a női ideál? A Brad Pittet, hogy beállít a limuzinnal, tele lóvéval, baromi jó dumája van, tök intelligens, teljesen okos, látszik, hogy minden Ráadásul ő pásztor jelölt a gyülekezetbe, baromi jó szolgálata van. Na, de egy keresztény lánynál ez már kész. Akkor persze ő lesz a férjed. Nem. És ha ezt várod, akkor nem fogod megtalálni soha. Akkor öreg lányként fogsz elsenyvedni és meghalni, és várod a nagy őt. Nem, mert nincs ilyen sem. Tehát egyik se, másik se. Olyannak kell lenni mindenkinek, amilyennek Isten teremtette, és nekünk tudomásul kell vennünk, hogy ha a párkapcsolatban és a házasságban ilyen két ha a kettő meg egymásra talál, az maga a pokol. Én most mondom nektek. Tehát mondjuk, ha a Brad Pitt meg a nőknél az szex ideál most a világban, az ügyeletes. Még az én időben a Marilyn Monroe volt, ugye azokat jobban ismerem. Mit tudom én? Ki? Angelina Jolie, jó, köszönöm szépen, segítség. Mondjuk Angelina Jolie, és a hollywoodi sztorik erről szólnak. A hollywoodi sztorik erről szólnak az álompárokról, akik gyönyörűek, szépek, sikeresek, okosak, minden pénzük megvan, minden, és nem tudnak egy évet leélni egymás mellett. Tehát ha kettő találkozik, az maga a kész. És addig persze, amíg a test meg a szerelem viszi őket, addig még úgy együtt vannak, utána el kell felejteni egymást. Minél előbb. Tehát nem így működik a dolog. Ha kész emberek mennének bele a házasságba, akkor a házasság nem is érné el az igazi célját, mert az házasságnak a működése az, amikor ketten egyé válnak, amikor átalakulnak az emberek, amikor a házasságon belül a körülmények, a kihívások, a nehézségek, persze is az örömök átformálnak bennünket. Tehát nincs olyan, hogy belemegyünk a házasságba éppen is egészségesen, és mindenki de klassz, meg nem tudom én mi, hanem ez egy folyamat. Egy folyamat, ami elindul a jegyességgel, elindul a ismerkedéssel, jegyességgel és házassággal, és utána megéljük azt, amit úgy hívunk, hogy a házasság. Tehát ne fókuszáljatok arra, és ne pásztázzátok, hogy ki az a nagy ő, hanem érdemes ezt úgy csinálni, hogy ahogy mondtam, bízol az Úrban, éled a normális keresztény életedet barátaiddal, legyenek barátaid, úgy, hogy elfogadod magad, elfogadod az alakodat, elfogadod a tulajdonságaidat, elfogadod azt, aki vagy az Úrban, nagyon fontos, és így élve
forgolódjál a gyülekezetbe, a barátaid között, a munkahelyen. Egész más egy embernek a kisugárzása, aki így él. Egészen más, mint aki soha nem fogadja el magát, és akkor állandóan emészti magát, az kijön a személyiségéből. És higgyétek el, hogy az egy idő után, mint egy negatív jelenség ott van rajta. És ettől nagyon-nagyon-nagyon őriznélek, és óvnálak benneteket, ne tegyétek. Tehát nem pásztázni kell a gyülekezetben, hanem így elfogadva magad forgolódni, és különösen akkor nagyon jó, ha úgy tudsz forgolódni, hogy közben az értékeidet kamatoztatod, belehelyezed másokba, tehát áldás vagy a mások számára, segíted másoknak, amiket délelőtt is beszéltem, azokkal az ajándékokkal, amiket Isten neked adott, mindegyikünknek adott ajándékot Isten. Azokkal szolgálsz, és akkor ezt észre fogják venni az emberek. És észre fogják sokan venni, és ez érték lesz, és ez értékessé tesz téged, és utána ezt az értéket fogják igazán keresni, nem csak téged. De azért nyilván a személyiségünknek benne kell lenni, de ezek az értékek, ezek előttünk mennek, ezek ott vannak körülöttünk. Ugye a Jákobnak és a Rebekának a története van a Bibliában, egy ilyen párválasztás, és hát ott az is úgy indult, hogy a Rebeka teljesen ismeretlenül nem tudta, hogy most a nagy ő jön szembe fehér paripán, hanem azt olvassuk, hogy mikor meglátta Jákobot, ott voltak az állatok, a tevék, megitatta őket, felajánlotta a szállást, tehát szolgált, szíves volt, kedves volt. És abban a pillanatban valami megmozdult. Hát pontosabban a szolgában volt ez az egész, hogy látta ezt a dolgot, és akkor hazavitte, de ő benne megmozdult valami, és egyből kezdett figyelni arra, hogy na ez a lány lesz az, aki leginkább oda való és oda illik. Na most tovább menve ebbe az egész kérdéskörbe. Várjatok, még ez nincs vége a kérdésnek. Ja igen, ez a kérdés, hogy mert csak komoly keresztények tudják jól kezelni a párválasztási szituációkat. Ez nem komoly keresztény kérdése, noha nyilván a komoly keresztényeknek, ha van forjuk a világiakkal szembe, akkor az pont az, hogy bibliai alapokon keresik, gondolják végig ezt az egész dolgot. Ezt mindenki jól tudja kezelni, aki józanul és érett módon tud hozzáállni. Nem feltétlen az a kor tehát amikor különböző korokról beszéltünk, ugye minél fiatalabb vagy, annál kevésbé, és minél több változás előtt állsz, annál kevésbé tudsz józan lenni ebben a kérdésben, és ezt mindenféle bántás nélkül mondom, de őszintén mondom, hogy egy 10 éves gyereknek az a helyzet, hogy szexuálisan előbb vagyunk érettek, mint amennyire a személyiségünkben érettek vagyunk. És ennek van egy jó oldala is, de sokkal több rossz oldala van. A jó oldala az egyszerűen az, hogy Isten ilyennek teremtett, ilyennek formált bennünket, és ez egy egészséges, normális dolog. Tehát amikor észreveszi az ember mondjuk a lányok elkezdenek menstruálni, elkezd nőni a mellük, elkezdenek nőiessé válni, a fiúknak is kinő a szőrzetük, kezd mélyülni vagy magasodni, mikor kinél, hogy a hangjuk, elkezdenek szeplősek lenni, stb. Ezek a nemiségnek a jegyei megjelennek egy emberen, ez egy teljesen normális dolog. De azzal, hogy megjelentek a nemiség jegyei, azzal elindul egy olyan folyamat az ember testébe, ami a másik nem felé elkezdi nyitottá tenni. Most elindulhatunk akkor a szerelem kérdésében is, ha már itt ide belegabajodtam. Tehát elkezdi a másik nem felé, jó esetben ma már sajnos az azonos nem felé, és elkezd egyre inkább, Isten őrizzen ettől bennünket, elkezd a másik nem felé fordulni, és elkezd érdeklődni. Tehát az az óvodás, aki cibálta a Szofját a óvis társnőjének, és azt mondtuk, hogy minden lány hülye, és nem lehet velük se játszani, se semmit csinálni. Az a fiú elkezd másképp gondolkozni, ugye változásról beszéltünk, és elkezd észrevenni, hogy nem is olyan évek, hát egyébként is helyes, meg meg hát ugye stb. És ez egy nagyon jó dolog, ez egy nagyon természetes dolog, ebben semmi bűn nincs. És mindenki, aki azt mondja, hogy most, és akkor elkezdjük visszametszeni ezt a dolgot, az nem helyes. Ez egy normális folyamat, és ezt nem kell lefolytani. A rossz tulajdonsága, vagy a rossz helyzet ebben a szituációban az, hogy
ebben az időben a személyiségetek még messze nem olyan érett és fejlett, hogy ezeket a dolgokat kezelni tudnátok. És ezért nagyon gyorsan lehet, hogy föllobban a szerelem, már az oviba, és ugye nálunk is voltak, hogy meg hát hányat hallottam én is, hogy már az oviba mondta, hogy ő lesz a feleségem, sőt, a testvérére is azt mondta, hogy ő lesz a felesége, mert szerinte az a legjobb csaj az egész társaságban, és ez egy teljesen normális dolog, az, hogy a gyerekek így reagálnak. De hát ha ez lenne a valóság, és akkor reálisan értékelte volna az életét, akkor azt mondanánk, hogy ez nagy gáz. Tehát nyilván azért nem, mert nem így van. És hogy változik, akkor változik a gondolkozása a másik nemről, elkezdi először a külső jegyeket keresni és látni, és minden férfi, amúgy is mondjuk a férfiak vizuális típus, minden férfi először a nőbe is a külsőt látja meg. Csinos, nem csinos, ilyen az alakja, olyan az alakja, szép az arca, nem szép az arca, stb. És nyilván ahhoz is változni kell, hogy minden férfi később belássa, hogy nem erről szól a párkapcsolat. És ez nem azt jelenti, hogy utána ilyen kukává kell lenni. Hát ez teljesen normális dolog, hogy az ember látja azt, hogyha valaki csinos, vagy szép, vagy jól öltözik, vagy jó a megjelenés. Ez az életünk minden szakaszában ez egy jelenlévő dolog. Itt az a kérdés, hogy utána mennyire tud egy személyre, mint személyre ráhangolódni, és azt a személyt megismerni, és hogy van erre igény. Na most ugye az első időszakban a fiúknál, a lányok szeretném, ha nagyon kinyitnátok a fületeket. A fiúkat igazából az első időszakban a lányoknak a nemisége érdekli. És kimondottan a külső az, ami befolyásolja. És a szexre mennek rá, és arra mennek rá, hogy minél több ilyen kapcsolatot, megismerést létesítsenek, és ha nem ilyenek, akik nem ilyenek, azokra tényleg tisztelet a kivételnek, és tudom, hogy nagyon sok keresztény fiú egyébként nem így viszonyul. De most én általánosságban a férfi magatartásról, a férfiakról beszélek, a férfi tulajdonságról, és ez megint olyan dolog, hogy ebben is van jó és rossz. Mindegy, most nem menjünk ebbe bele. A lányok azok meg naivabbak, és elhiszik azt, amit a fiúk mondanak. A naivságuk ebben jön leginkább ki. Tényleg azt hiszik, hogy azok a szavak, azok a mondatok, amiket a fiúk ott turbékolnak a fülükbe, hogy azt ők úgy is gondolják, és hogy az azért van, mert tényleg végre valaki fölismerte, hogy mennyi jó tulajdonságom van, és hogy tényleg, hogy én milyen klassz csaj vagyok. A probléma a kérdésre válaszolva és akkor van, amikor kiderül, hogy az egész egy beetetés volt. És az egésznek semmi más célja nem volt, csak hogy megkapja a lányt, és a világ tele van ezzel. És ha mi a keresztények próbáljuk az egyházból ezt kiszűrni, akkor nem maradiak, meg nem hülyék vagyunk, meg nem a középkorból léptünk elő, hanem ez azért van, mert tudja az ember, hogy eznek mik a következményei. És ezért minden apa, én magam is, például a lányaimat féltem, óvom, és ahol csak lehet, hívom föl a figyelmüket arra, hogy ne legyenek ilyen hülyék, naívak, ostobák, átverhető. De utána mindenki sérül, ahogy ebből a kérdés felvételben is, mindenki sérül, és mindenkit megvisel ez a dolog. És különösen akkor visel meg, és akkor nagyon megvisel, hogyha tényleg megnyílt, ahogy az elején mondtuk, tényleg megnyílt a másik felé, hogyha tényleg beengedte a szívébe azt a többet, azt a pluszt a másik felé, és akkor hát persze ezeket ki kell még, ebből még ki kell gyógyulni, és meg kell látni, hogy ez hogyan. Na, belementünk itt a szerelem részében is. Egy kérdés. Mi van akkor, ha szerelmes lettem valakibe, de nem vagyok biztos a hosszú távú kapcsolatokban, házasságban? Hát ha már szerelmes lettél valakibe, az egy olyan állapot, amikor már előbbre mentél, mint amikről most ugye, ahogy erről beszéltünk. Ez nem baj, de különösen fokozottan nagyon józannak kell lenned. Nem nagyon könnyű ilyenkor józannak lenni. A legnehezebb ilyenkor józannak lenni.
ilyenkor van a legnagyobb szükség arra, hogy elfogad segítséget kívülről. Külsősöknek a segítségét. Próbáld meg meglátni a másiknak a viszonyulását, hogy ő hogy viszonyul ebben a helyzetben. Tehát, hogy most te lettél fülig szerelmes a nagy őbe, és ez viszonzásképpen nincs meg, vagy viszont is megvan, mert ha viszont is megvan, és tényleg szerelmesek vagytok egymásba, akkor az mindig egy picit jobb helyzet. Ha nem, akkor ez a józanság ez menjen át egy óvatosságba, és a következő lépés ebből fakad, hogyha mondjuk ez a helyzet, hogy akkor picit távolodj el, próbálj meg eltávolodni tőle. Nagyon nehéz egyébként most generál választ adni egy ilyen kérdésre, mert ugye mindnyájan mások és mások vagyunk, de jobb, ha egy kicsit eltávolodsz, mert ha az Úr neked adta, akkor ez a dolog meg fog állni. Tehát attól, hogy egy kicsit eltávolodsz, attól nem fog szétszakadni a dolog. Ha egy picit ellenállsz és eltávolodsz, és ettől a másik azt mondja, na jó, akkor ennyi volt, akkor ő nem volt a te igazi partnered. Oké? Mert ha valaki valakit igazán szeret, akkor az ragaszkodik hozzá. És az lehozza a csillagokat is az égről, ha kell. Hogy ez már nagyon régen volt ilyen, meg nagyon romantikus duma. Tehát ha el tudsz távolodni egy kicsit, és pláne még az Úrban is vagy, és az Úr elé viszed, akkor az érzelmeid egy picit megnyugszanak, vagy fölszabadulnak, vagy nem tudom, hogy mondjam. És ha fölszabadulnak így az érzelmeid, akkor mindig sikerül egy kicsit hidegebb fejjel végig gondolni. Ha belementetek a szexuális kapcsolatba is, tehát ez alatt a folyamat alatt, és ugye itt a rengeteg kérdés, hogy meddig mehetek el, csókolózás, valaki le is írta, hogy csókolózás, kézmegfogás, ölelés, stb. És ugye hát innen indul a dolog, akkor különös módon számolnod kell annak a következményeivel. Na most, ha ez csak egy szexuális érdeklődés volt a másik felé, akkor, és nem párosul egy igazán szerelemmel, és egy beleszerettem, és hűdig szerelmes vagyok belé állapotba, akkor könnyebb kifarolni belőle. Ha nincs ez, ha ez együtt van ez a kettő, akkor még bonyolítja a helyzetet. Ugyanis a szexuális együttlét az nyilván okoz egy csomó bűntudatot, a csalódás még nagyobb lesz, kudarcélmény lesz, elvetettség, önmarcangolás, stb. Egy kicsit ebből a kérdésből is ezek picit kijönnek. És még egy dolog, amit a szexualitásban nagyon figyelembe kell venni, hogy számolnod kell a következményeivel. Tehát, hogy mindezek bekövetkeznek, ezek következmények, és minél mélyebben mész be, annál mélyebb lesz az önmarcangolás, a bűntudat, a vádlás, kárhoztatás. Noha szeretném kiemelni, hogy a vádlás, kárhoztatás az mindig az ördögtől van. Tehát az nem Isten kárhoztat téged, ebben a helyzetben sem. Hanem nyilván az élet, az a gondolkozás, az van ott benned, és az foglalkoztat benned téged. Különösen ehhez hozzá tartozik az ismeret, hogy mi az ismereted, mi a véleményed ebben az egész kérdéskörben. És hát számolnod kell arra, hogy a szexuális kapcsolatnak tényleg hosszú távon olyan következményei vannak, amely minden esetben, amikor abba hagyod és abba hagytad, megsérti valamilyen módon a személyiségedet. Tehát egy sérült személyé fogsz válni, és minél több ilyen kapcsolatod, minél több megszakadt kapcsolatod van, minél mélyebben mentél bele a szexualitásba, ezekbe a kapcsolatokba, annál inkább nem tudsz egy tiszta személyiséggel menni és figyelni az Úrra. Például az igazi kiválasztásnál. Tehát azért óvjuk a keresztény gyerekeinket, fiatalokat ettől, mert össze fog kuszálodni a személyiséged. És azoknak a személyisége, akikkel paráználkodtál, vagy szexuális kapcsolatot létesítettél, benne marad a lenyomata valamilyen módon a személyiségedben. Nem tudod kitörölni. El tudod felejteni, túl tudsz lépni rajta, és lépj is túl rajta, és igyekezz meggyógyulni, de valahol benned marad. És ezért mondja Pál apostol, aki paráználkodik, a tulajdon teste ellen véd. Mert minden bűn a testen kívül van, de aki paráználkodik, a test ellen véd. A személyiségedbe bekerül egy lenyomat.
És ha minél több ilyen lenyomat van, annál inkább a személyiséget deformálódik. És ezt ha tudomásul veszitek, ha elfogadjátok, ha nem, akkor is így van. És amikor ilyen deformálódott személyiségek vagyunk, akkor tehát minél inkább deformált vagy, annál több időnek kell eltelni, hogy igazából kitisztulj ahhoz, hogy a radarod az tényleg tudja venni az Isten adását a jövendőbeliddel kapcsolatban. De akkor még mindig meg tudod ezt tenni, de meg kell tenni. És én például, ahogy mondtam nektek délelőtt, én egy nagyon parázna életet éltem, tipikus belvárosi csávó voltam, és még talán jóképű is voltam, és ezt a dumát. És nagyon sok csajom volt. És nagyon tipikus voltam ebben is, hogy nem igazán érdekelt a lelki világukban, az enyém engem még mindig jobban érdekelt, mint az öcsémét. Az öcsém az aztán teljesen hidegen hagyta, hogy mit éreznek a nők, meg mit nem. Neki egy célja volt. Én azért ennél egy fokkal jobb voltam, de nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy 5 évig kellett, hogy kitisztítson teljesen az Úr. Azzal együtt, hogy a megtérésem pillanatától fogva soha nem néztem úgy egy lányra sem, mint tisztátalanul, tehát amiről a Biblia beszél. Tehát mint nőre. De nagyon jó barátságban voltam a gyülekezetünkben lévő lányokkal. Jó kapcsolatban volt, inkább így mondom, jó kapcsolatban voltam. Tehát el kellett teljen 5 év, úgyhogy abszolút semmiféle kapcsolatom nem volt, hogy kitisztuljon a lelkem, a személyiségem. Ugyanígy voltam a piával is. 5 évig egy kortya alkoholt nem ittam. Mert előtte megittam annyit, amennyit csak lehetett, és tudtam, hogy egyszerűen tényleg vége volt, lezártuk, és 5 évig egy kort, úrvacsorakor helyesebben akkor egy kortyot ittunk és ittam. De egyébként nem. És hiszem, hogy tényleg megszabadított az Úr ezekből a bűnökből, és nem csak a bűnökből, hanem a bűnnek a lenyomatáról is, mert a személyiségünkben, a karakterünkben bennem maradnak ezek a lenyomatok. És pláne, hogyha ez egy érzelmileg is megnyitott, és szorosabb kapcsolat miatt jött létre ez a mondjuk szerelemből fakadó szexuális együttlét, hogy milyen szinten, arról még majd akkor egy pár szót beszélünk, az azt jelenti, hogy egyre mélyebb lenyomat marad benned. Tehát nagyon-nagyon óvatosak legyetek, és őrizzétek meg tisztán magatokat. És nem csak úgy akkor lesztek tiszták, hogyha szexuálisan nem közösültök, és nem mentek bele ebbe a kapcsolatba más férfival, nyilván ez is, de akkor érzelmileg is tiszták tudtok maradni, és döntésetekben is tiszták tudtok maradni. Tehát ameddig mehettek el, én azt mondanám, hogy ez megint mindenkinek más és más. Ha elkezded odaadni magad valakinek, elkezdetek csókolózni, elkezditek ölelni egymást, ez úgy van, hogy nehéz megállni. Ezt nagyon jól tudom, hogy miről beszélek. Nehéz megállni, nagyon nehéz, amikor fölgerjedt a szerelem, fölgerjedt a testi vágy, elindultak azok a bizonyos indulatok az ember testében, akkor azt mondani, hogy na most eddig és nem tovább, ez nagyon-nagyon korrekt 2 ember kell, és én mondanám, hogy jó, hát csókoljátok meg egymást, engem ez nem olvassuk a Bibliában, hogy nem lehet megcsókolni egymást, már mondjuk jegyességbe, vagy egy párkapcsolatba, de ha nem tudsz megállni, akkor ne csókoljátok meg egymást. Akkor a kezét se fogd meg. De egyébként megfoghatod a kezét, tehát nekem nem probléma, megfogod a kezét, és úgy vagytok. Kerüljétek azt a szituációt, ami azt eredményezi, tehát hogy 2 vagytok egy lakásba, vagy egy olyan helyen, ahol nincs más, és ahol elindulhat ez a lavina, mert ha elindul a lavina, nem tudjátok megfogni. És ha nem tudjátok megfogni, és belementek a szexuális kapcsolatba, akkor utána meg bűntudatotok lesz, és nyomni fog benneteket. És akkor hát olyanról már nem is beszélve, hogy ha ennek egy nem kívánt terhesség például az eredménye, akkor meg teljesen megváltoztatja az ember életét. Előttem van annak a lánynak az esete, aki ott sírt a
nőgyógyásznál, és 15 évesen, de nem, hát nem egy sztori, rengeteg ilyen sztori van. És teherbe esett egy futó kapcsolat, amiben persze ő azt hitte, hogy hát igen, hogy szereti a fiú őt, és stb. És teherbe esett, és akkor derült ki valami 3 hónapos terhesen, amikor már semmi más nem lehetett tenni, csak vagy abortusz, vagy kihordja a gyereket, és megszüli a gyereket, és igazából a természetes anyai ösztöne és a természetes az volt benne, hogy megtartja, és nem veteti el a gyereket, de hát 15 éves, 16 évesen fog gyereket szülni, amikor még iskolába jár, középiskolába jár, és teljesen előtte van az élet, egy csomó feladat, ami kell ahhoz, hogy befussa azt a pályát, ami előtte van, és egy teljes kétségbeesés. Nyilván ilyenkor ott vannak a szülők, rokonok, ezek azok, akik mindenfélét mondanak, és ott van a saját maga lelkiismerete is. Olvastam itt ezekbe a könyvekbe, valamelyikbe egy ilyen sztorit, amikor rádumálták, hogy hát hordja ki akkor a babát, mert hát azért hívők voltak, és hát mégis az abortusz az ugye az gyilkosság, azt azért mégse, de adja át rögtön, ahogy megszülte egy ilyen nem tudom milyen intézménynek, aki direkt ezeket a gyerekeket elhelyezi, de az azt jelenti, hogy soha, tehát nem is tudhatja meg, hogy hova került, nem tudhat semmit a gyerekéről, nem adhat nevet a gyereknek, mindent azok adnak, akik elviszik. És hát ugye rábeszélték a kislányt, hogy ezt megtegye, és végül is ez tűnt a legracionálisabb dolognak, amit meg lehet tenni, és megtette, és utána szakadt rá annak az a rettenetes élménye, hogy hát végül is milyen anya ő is, és hogy tudta ezt megcsinálni a gyerekével, és utána 4 öngyilkosságot követett el, 15-6 évesen, amiből 2 annyira komoly volt, hogy perceken múlt az, hogy meg tudták menteni az életét. Egy teljes depresszióba került, és hát nyilván Isten majd valamikor ki tudja és ki fogja őt gyógyítani, de hát így indul neki az életnek. Most ez az, ami mindennél rosszabb. Tehát ez rosszabb lett volna, ha megtartja és fölneveli, és ott van a nyűg, és ott van a ha nem tud tanulni, stb. De ugye ezt nem lehet tudni, hogy milyen reakciót vált ki. Na, ez a másik sztori pedig az, hogy ott ül, ott sír, és nem tudja, hogy mit csináljon. És ráadásul keresztényként se tudsz neki mit mondani, felelősen. Nem tudod mondani, nem tudsz mit mondani. Egyszerűen azt tudod mondani, hogy nem tudsz semmit mondani. De azt meggyőzően tudjuk mondani. Mert ha felelősen nem. Keresztényként azt nem mondhatod, hogy vedd el, keresztényként azt nem mondhatod, hogy persze tartsd meg, és majd Isten gondot visel rólad. Ezt úgy mondhatja az ember, hogy ha odaáll mellé, és gondot visel róla, és segít neki, és anyagilag is, és minden területen. Mert persze ilyenkor a srácok eltűnnek, és hallani nem akarnak arról, hogy fölvállalnák a gyereket, és hát persze lehet, hogy nem is tudja, mert az is esetleg 16 éves, vagy 17 éves, és mire föl tudja fölvállalni. Na most ezek azok a sztorik, ameddig mehetek el kérdésbe, amikor már minden határon túlmentetek. És ennek nem az a megoldás, hogy jó, hát akkor szedni kell a fogamzásgátló tablettát, és a nem tudom én milyen dolgokat, és egyébként csinálni, mert a fogamzásgátló tabletta az csak egy dologra ad valamiféle megoldást, részmegoldást. De arra nem fog megoldást adni, ami az egész személyiségedbe ott marad, és ott fog piszkálni. Tehát én azt mondom, hogy nem szabad engedni azt, hogy elinduljon ez a lavina. És aztán, ha elindul, akkor nem tudtok szabályozni. Nyilván, hogyha jegyesek vagytok, és eljegyeztétek egymásnak, tehát túljutottunk azon a ponton, hogy megismertétek, vagyis hogy eldöntöttétek, és úgy néz ki, hogy tényleg oda tartoztok egymáshoz, akkor is azért kell nagyon óvakodni ettől, nem csak azért, mert a Biblia nyilván azt mondja, hogy minden szexuális kapcsolat, ami a házasságban egy kiteljesedése az életünknek, az minden házasság előtti időszakban veszélyes és kártékony. De azért is, mert a jegyességnek azért az a lényege, hogy ott még, mivel nem házasság, nincs egy elkötelezettség, abból még ki lehet szállni. És hogyha már
szexuálisan egyé váltatok, akkor gyakorlatilag azért a Biblia definíciója szerint már házas vagy. Ugyanis a Biblia az nem a házasságkötés napjához kötötte soha a házasságot, hanem akkor, amikor ismeri Ádám az ő feleségét, hogy ismerte József az ő feleségét, és egyé váltak. Tehát igazából az igazi egység az a házas ágyban jön létre. Most ha az házas ágyban lévő egység létrejött a házasság kötés előtt fél évvel, akkor attól az már egy egység. Értitek? És ezért nagyon veszélyes dolog úgy belemenni ebbe a dologba, hogy ugyanakkor még az esélye megvan arra, hogy esetleg azért ebből mégsem lesz házasság. Mert abban a pillanatban, hogy ez létrejött ez az egység, akkor ebből kiszállni már nagyon megint nem lehet úgy, hogy nem hordoz nagyon komoly sérüléseket. De azt mondom, megint a tapasztalat alapján, hogy még mindig jobb. Tehát még mindig jobb lerendezni az Úr előtt, megbánni, megtérni belőle, mint hogy azt mondjuk, nagyon sokaknak mondtuk, nagyon sokakat ismerek, akik azt mondták, ja, hát ha ez így van már, akkor házasodjatok össze, és akkor kész. Minél előbb, mindenféle ceremónia nélkül. Akkor csináltak egy gyorsan összecsapott házasságkötést, hozzáment valakihez, akit nem ismert, akiről nem sok mindent tudott, és gyakorlatilag pokolá vált az élete, vagy fogta és elvált egy-két év után, és nem világiakról beszélek, keresztényekről beszélek. Az a döbbenetes, hogy a keresztények kezdik utolérni a világot a statisztikai adatok alapján, ami mondjuk még az én fiatalabb koromban, mondjuk 20-30 évvel ezelőtt elfogadhatatlan és ismeretlen volt. Ismeretlen volt. Teljesen szinte, de tényleg még a történelmi egyházakat is beleértve. Ismeretlen volt. Ma már az a statisztikai adat, hogy nem sokkal vannak lemaradva a keresztények a válás tekintetében, és ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szomorú dolog, és messze nem így kéne lennie, és nem erről beszél a Biblia. Tehát a jegyesség az egy olyan kapcsolat, amiben már közelebb kerülnek egymáshoz a felek, a két fél, és tényleg elkezdik megismerni egymást, nem úgy, ahogy ezt a szexualitásban van, de szeretném hangsúlyozni, hogy a jegyesség az tényleg arra való. Tehát a párválasztásnál, hogyha felismerted, hogy ki az, akit az Úr melléd rendelt, én azt javaslom, tényleg mindenkinek nyomatékosan, hogy legyen jegyességi időtök. Legyen egy olyan idő, amikor egymás tulajdonságait, gondolkozását, jellembeli magatartását megismeritek. És ha ezt megismered, akkor mondom, nem azt jelenti, hogy ha megismered a gondolkozását, hogy akkor akkor hozzá kell, vagy nem kell hozzá menni, de egyszerűen reálisabbá válsz vele szembe. És tudod azt mondani, hogy igen, ez a személy, ez tényleg hozzám hasonló, hozzám illő. Mert azért most ugye én nem akarok a házassági feltételekről részletesen beszélni, de azért itt erről szólt, és erről szól a dolog. Tehát ugye erre szoktuk mondani, hogy össze lehet mindenkinek házasodni, ha szellemben valaki úgy veszi, hogy ez az Úrtól van, a másik fél, akkor én elfogadom, oké, nem fogok odaállni, és nem fogom ezt ítélgetni, de tudomásul kell venni, hogy háborúságotok lesz a testben. Háborúságotok lesz az együttlétetekben, háborúság lesz az otthonotokban. És ezt, ha felkészül valaki erre, és ezt reálisan kezeli, akkor az segítség lesz. Tényleg segítség lesz neki, segítség lehet a tartós kapcsolatban. A jegyességet meg lehet szakítani ezért. Tehát a jegyességben előfordulhat az, hogy rájöttök, hogy nem vagytok egymáshoz illők. Nekem nagyon nagy fenntartásaim, és nagyon sok kérdés van ezzel kapcsolatosan is, mert persze hát nem is ismerheted fel azt, hogy most megtaláltad a nem tudom én kit, mert egyszerűen annyira változtok, és változunk, és mindnyájan változunk, hogy ezt nem olyan könnyű kimondani ezt a dolgot, de mégis én azt hiszem, hogy ha elindul egy kapcsolat, és abban látjátok a másiknak a jó és a rossz tulajdonságait, és ő is látja ti jó és rossz tulajdonságaitokat,
és ezeket tudjátok összeegyeztetni, és szeretitek egymást, és tényleg az Úrtól van a kapcsolatotok, mert azért ezek nagyon kulcskérdések. Az Úrtól legyen, tényleg szeressétek egymást, tényleg tudjátok azt, hogy ha összekötitek az életeteket, akkor azt egy örök szövetséggel kötitek, nem egy időlegesen, és hát jó, ha meggondolom, kiszállok belőle, akkor higgyétek el, hogy meg fogja áldani Isten. Sokszor kérdezik, és tőlem is jogos a kérdés, hogy a világiak házassága, akik még nem megtértek, nem újjászületettek és összeházasodtak, hogy az legitime. Isten előtt én úgy gondolom, hogy igen. Úgy gondolom, hogy Isten tiszteletben tartja a döntésünket. És amikor azt kérdezik az emberek, hogy miért engedte meg Isten, hogy egy ilyen nő a szemem elé kerüljön, vagy egy ilyen pasas kivesse rám a hálóját, akkor azt szoktam mondani, hogy ez nem Isten megengedésének a kérdése, hanem ez a te döntésednek a kérdése, mert még találkozhatsz 100 000 emberrel az életedbe, aki a szemed elé kerül, aki megtetszik, vagy nem tetszik meg, stb., és mégse mentél hozzá, vagy mégse vetted feleségül, hanem te döntöttél. Most, hogyha te döntöttél, és úgy döntöttél, hogy felrúgtál bizonyos keresztény elveket, bibliai elveket, a jegyességre, a szexualitásra, a házasságra vonatkozó elveket, vagy nem voltál felkészülve eléggé, és beletenyereltél valamibe, akkor tudod, te főzted, teedd meg. Ez egy kicsit brutálisan hangzik, mert egy kaja esetén kiöntjük, de egy házasság nem erről szól. Tudom, hogy nagyon sok fiú például ezért bátortalan, vagy nagyon sok, akár lány is, hogy nem mer kezdeményezni. De ahogy délelőtt beszéltem róla, Isten azt mondja, hogy ne félj. Tehát félelem ne motiválja a döntésedet. Soha, és semmilyen dologban. Ha úgy érzed, hogy a korod, a körülményeid, vagy például ugye Korintusi 7-ben iszonyatosan reális az ige. Azt mondja, hogy ha nem tudjátok megtartóztatni magatokat, akkor házasságba éljetek. Szóval vannak a házasságnak a Biblia definíciója szerint olyan megközelítései is, amit a vallásos világnál kicsapja a biztosítékot. Hát itt kimondottan például a szexuális igényre való válaszként azt mondja a Biblia, ha nem tudod magad megtartóztatni, akkor legyen minden férfinak tulajdon felesége, és minden nőnek tulajdon férje. És ez Isten szerint van, és Pál, aki egyébként nem volt házas ember, azt mondja, és többször hivatkozik rá, talán pont ezért, mert milyen érdekes, hogy a legnagyobb kijelentéseket az ember írta, aki maga nem volt házas. Ugye Istennél azért vannak ilyen dolgok, de egyszerűen a Pál azt mondja, hogy ezt én mondom, nem az Úr. De van, amikor azt mondja, hogy de ezt nem én mondom, hanem maga az Úr mondja. És ha azt mondta, hogy én mondom, akkor is azt mondja, hogy hitelt érdemlő vagyok, amit mondok. Tehát például ez is benne van abban, hogy van az ember, de akkor ne paráználkodj, ne csajozzál, hanem kötelezd el magad egy valaki mellett, és akkor az áldás lesz neked például abba, hogy a szexuális életed normális legyen, és helyes mederbe legyen. Tehát az, hogy féltek a döntéstől azért, mert ez egy örök életre szóló döntés, ez legalább olyan hiba, mint az, hogyha valaki úgy hirtelen beleugrik és belemegy, és nem mérlegeli a dolgokat. Tehát egyik véglet sem jó, és egyik végletben sem szabad élni. A házasságnak és a párválasztásnak vannak törvényszerűségei. Vannak igei elvek, amikre fölépül az. És ezt megint azért hangsúlyoznám, mert ha fölteszem azt a kérdést, hogy melyikőtök merne egy házat felépíteni úgy, hogy életében nem olvasott és tanult a kőműves szakmáról, soha nem csinálta, csak látta, hogy vannak, akik csinálják. Most azt mondanánk ezek után, hogy építs föl egy házat, akkor te hülye vagy, hát én? Hát az életemben sose semmi ízlet, dehogy csinálok, én hozzá nem nyúlok. És hányan belemennek úgy a házasságba, hogy abszolút nincsenek tisztában azzal, hogy mit vállalnak, hogy mik a bibliai feltételei, hogy hogyan működik jól. Egy könyvet a kezükbe nem vettek életükbe, hogy elolvasták volna. A Bibliát úgy, ahogy hát tudták, ugye, mert tudták valamennyire. Látták, hogy működik, mert ugye látták a fatertől, a mutertől, a környezettől, látták, hogy azért működik, megáll a dolog. Na jó, akkor menjünk bele és csináljuk. Na hát, ha így fogsz belemenni, akkor az biztos, hogy olyan is lesz. Tehát nagyon-nagyon-nagyon nyomatékosan hívom föl a figyelmeteket, hogy
rengeteg irodalom van már ez ügyben, képezzétek magatokat, tanuljátok, olvassátok, forgassátok magatokban. Tehát ne bízzátok ezt az ösztöneitekre, mert az ösztön az ösztönből végzett tevékenység, meg ezek a dolgok, ezek mindent fognak hozni, csak jót nem. Tehát ha mégis nekiállsz felépíteni egy házat, így, hogy nem tanultad, nem tudtad, nem csináltad, de hát azért más is csinálja, akkor nekem is menni fog, akkor azt tudja, hogy össze fog omlani. És ugyanígy van a házassággal is, hogy így nem lehet házasságba belemenni. No, kérdés létezik, fiú-lány barátság, már válaszoltam rá, igen. Szerintem igen. Hát itt, hogy mely igék azok, amelyek segítenek, hogy Isten előtt tiszta párkapcsolatban éljünk, majd jó házasságban, bibliai elvek vannak. Ezt félreteszem egy kicsit, és esetleg beszélünk róla. Gondoljátok, bibliai elvei vannak. A Biblia metódust és módszereket nem ad meg, mert a módszerek azok mindig félrevezetnek, de nem csak a párválasztásban, nagyon sok más dologban. És a Biblia elveket ad meg, és ezeket az elveket neked kell a saját személyes életedre vonatkoztatóan végig gondolni és megtenni. Tehát azok a bibliai elvek, amelyek például a házasságnak az elvei, van mondjuk össze lehet foglalni ezt ki ennyibe, ki annyiba, de én mondjuk összefoglalom 6 elvbe, hogy mi a házasságnak az elvei a Biblia alapján kimondottan, tehát például mondjuk az Efézus 5:21-33 alapján, akkor azok elvek, azok mindenkire igazak. Kivétel nélkül minden házasságra igaz, de minden egyes házasságnak a megvalósítása ezeken az elveken más és más, nincs két egyforma. Értitek? Tehát az elvek azok mindenkire érvényesek, ez van a Bibliában. De az, hogy te ezt hogy valósítod meg a te otthonodba, a te családodba, az teljesen rajtad múlik, és teljesen te tőled függ. Majd esetleg még végig szaladnék a kérdéseken, ha gondoljátok, akkor szívesen elmondom ezt a 6 alapelvet, amiről egyébként a múltkor már többet beszéltünk. Hát erről már beszéltem, utaltam rá, meddig lehet érdemes elmenni 10 éves korban egy kapcsolatban, vagy ismerkedésben, vagy ennek... hogy járás van-e értelme, vagy ennek a dolognak, hogy járás, ugye, hogy együtt járok valakinek van-e értelme, hiszen mindenkiben mocorog, ami már ennyi idős korában is, de közben az Urat akarja szolgálni, és akkor már paráznaság. Hát semmiképpen nem paráznaság, hogyha jársz valakivel, és barátkozol valakikkel, és még úgy sem, hogy megkülönböztetett módon jársz valakivel. A paráznaság az egy szexuális testi együttlétet jelent, ami testi együttlétnek vannak előjátékai, mert nyilván nem úgy kezdődik az egész, hogy ledobják a ruhájukat, és egymáséi lesznek, hanem mindenféle dolog megelőzi ezt, a csókolózástól, az ölelésen át, a levetköztetésen, stb. Nem akarok nyilván belemenni ebbe a dologba, de erről szól a dolog. Tehát, és eljutni végül is a közösülésbe, amikor egyé lesznek teljesen, hát ez a paráznaság, ezt mondja a Biblia, és minden olyat, ami ehhez tartozik. Erről beszéltünk, hogy ezt jobb minél előbb kezdeti stádiumba visszametszeni, tehát nem paráznaság, ha együtt jársz valakivel, nagyon normális dolog, rendben van, ne nyíj meg annyira, hogy utána csak sérülten tudj kiszállni ebből a kapcsolatból, de ha mocorog benned valami, és ez valóban így van, mocorog, akkor is én úgy gondolom, hogy 10 éves korban nem feltétlen kéne ezt együtt járásnak nevezni, hanem ezt úgy kéne mondani, hogy vannak barátaim, és van egy barátom, akivel nagyon jó együtt lenni, és nagyon jó időt tölteni, és nagyon jó együtt hülyéskedni, és együtt elmenni moziba, ad absurdum. Semmi tisztátalan nincs ebbe önmagában, szerintem ezt nem is akarnánk leszabályozni. De ha már 10 éves korban, például az osztálytársak nyomására, hogy hát te csináltad már lányokkal, nem, hát kis hülye vagy még akkor. És emiatt te belemégy, és emiatt elkezded csinálni, és emiatt, hogy bebizonyos, hogy nem kis hülye vagy, hanem te is már nagy fiú vagy, és te is már, hát persze, és ledöntötted már a csajt, nem? Akkor. Ha ilyen dumáknak engedsz, akkor bekaptad a horgot. És a horgot az ördög vetette ki, nem, akkor nyugodtan bemondta, hogy nem, azért nem, mert. És akkor legyenek
érveid. És erre mondtam délelőtt, hogy először ezért nagyon ki fognak röhögni, meg nagyon hülyének, meg azt mondják, hogy itt maradt a középkorból valaki, így fognak rád nézni, de utána tisztelni fognak. Akkor, amikor a 20., 30. csalódáson átmennek, és öngyilkossági kísérletet, és kábítószerbe, és mindenbe belemenekülnek, azért, mert már menekülnek a sérüléseiktől, amik ezekből a kapcsolatokból érték, és te pedig egészséges és normális gondolkozású csávó tudsz maradni, vagy lány tudsz maradni, akkor ki fog derülni, hogy hosszú távon kinek volt igaza. És hogy nem az öregek a hülyék, és hát persze, ő végigparáznák ott azért, ez az minket itt most okít, és hogy mit csináljunk, de higgyétek el, hogy azért mondom ezt így, mert tudom, hogy miről szól a történet. Tehát nem csak arról van szó, hogy ja, a pásztor fölnőtt gyerekkorától ismeri a Bibliát is, és stb. És mit tud ő erről. Tudok egy pár dolgot, és tudnék mesélni erről a dologról, és nem akarok nyilván, a tanulságait szeretném elmondani. Na, van még itt valami. Mit tegyek annak érdekében, hogy ne kezdjek önsajnálatba ilyenkor, amikor fellángol bennem az a kevésbé jó érzés. Nem rossz érzés az, hogy ha másik nem felé nyitott vagy, meg tehát persze, ha az a fellángolás az oda megy, most már sokatszor elmondtunk, akkor az nem jó, és önsajnálatban sose semmiképpen se kezdjél, és kezdjetek, mert az önsajnálat az mindig egy nagyon rossz karaktert munkál ki az emberbe. Az önsajnálat az keserűségbe megy át, depresszióba megy át. A keserűség az azt mondja, hogy ha valakiben felnövekszik a keserűségnek a gyökere, az sokakat megfertőzöd magadat, megfertőzöd a környezetedet, és egy frusztrált, keserű ember az aztán végképp nem tetszik senkinek. Meddig lehet elmenni? Már erről sokat beszéltünk. És nem az a válasz, hogy semeddig, hanem az a válasz, hogy addig menj el, ahol meg tudsz még állni. És ha már valahol nem tudsz megállni, és már egyszer mondjuk belecsúsztál abba, amiben nem akartál, akkor mondd meg a partnerednek. És akkor, ha nem érti meg a partnered, mert lehet, hogy erőszakos és arrogáns, egyébként azt mondják, hogy különös amerikai statisztikák, hogy a nemi erőszak nagy részei, tehát sajnos egyrészt a családban vannak, más része pedig olyan kapcsolatban, amikor már elindult egy kapcsolat két fél között, és akkor volt most vagy hitetés, vagy komoly szándék, de mondjuk a lány megáll, és azt mondja, hogy én nem megyek tovább, és akkor a fiú ilyenkor már azt mondja, hát de hogy is nem, meg mit tudom én, és akkor van, aki finomabb, és van, aki tisztességesebb, és van, aki brutálisabb, durvább és bunkóbb, és akkor persze, akkor már nem tudsz megállni, és akkor már belesodrodsz egy olyanba, ami utána mindenkinek a lehető legrosszabb. Létezik-e a párkapcsolatban a végérvényesen elhibázni fogalma? Lehet-e valamit helyrehozhatatlanul elrontani? Nem, szerintem nem, de vigyázni kell, és megint amiket elmondtam, ez az üzenet, eddig bírta Magnomi, a kamera eddig bírta, túl sokat dumcsisztunk. Vagy kevés volt a kazettát. Tehát végérvényesen elhibázni nincs ilyen. Szerintem se az Istennél, se a mi életünkben nincs ilyen. Amíg élünk, amíg az Úr velünk van, addig minden helyrehozható. De nagyon sok időbe kerülhet. Tehát itt inkább az a kérdés, hogy azt ki tudod-e majd várni, hogy ami a elhibázott lépésnek a következmény, hogy az időt ki tudod-e használni arra, hogy az időt, hogy helyrehozd azt a dolgot, és nagyon sokszor, ha az ember ezt nem teszi meg, akkor hibát hibára halmoz, akkor sérülésre jön, és ez az, ami nehéz. Tehát én azért mondtam az elején, hogy akkor adj magadnak egy kitisztulási időt. Adj magadnak egy időt, amíg helyre összeszeded magad. Ez még a fizikai, tehát elvágjuk a kezünket. Ha történik velünk fizikailag valami, beütjük magunkat, eltörjük a lábunkat, akkor kell egy idő, míg a test helyreáll. Így van? Meg kell adni azt az időt. Mert jó, én is voltam, hogy Jézus sebébe meggyógyultam, és sokakat láttam, és levették a gipszet. Rendben van. Ha tényleg meggyógyultál, akkor dicsőség az Úrnak. De ha nem, akkor rosszul fog összeforni a lábad, és egész életedbe biceghetsz. Most ezt helyre lehet hozni? Persze, helyre lehet, de úgy tudják helyrehozni. Tudjátok, hogy tudják helyrehozni?
összetörik a lábadat. De kőkeményen. És nem biztos, hogy ott fogják tudni eltörni, mert azt mondják, hogy ahol összefort, ott azért erősebben összefor, de el kell törjék többször. Hallottam, volt, akinek 3-szor törték el a lábát, azért, hogy azt az egy időt, mivel nem várta ki, azt az 1 hónapot, vagy mit tudom én, 2, és gipsz, mert a gipsz az ciki, meg nem tudom én mi, és többször el kellett törni a lábát. Most a lelkünk is így van. Higgyétek el, hogy pontosan így van a lelked. Ha kutya harapás szőrével akarsz gyógyítani, vagyis egy elfuserált kapcsolat miatt belemenekülsz egy másik nem érett kapcsolatba, akkor a sebeid fognak növekedni. Oké? Ez világos? Ha pedig azt mondod, hogy nem, most leállok, és mással foglalkozok, akár az Úrral, akár a tanulmányaimmal, akár a munkámmal, akár a barátaimmal, de nem megyek bele egy újabb ilyen kapcsolatba, akkor ki fogsz tisztulni, meg fogsz gyógyulni, helyre fog állni a lelked, ugyanúgy, mint a lábad, és utána megint tudsz egy jó nyitottsággal lenni a barátaid felé. És az is nagyon rossz, és például a gyülekezetekben azt látni, hogy amikor kapcsolatok így megromlanak, akkor a baráti körrel is megromlik a kapcsolat, és igazából az ördögnek ez a legnagyobb trükkje. Hogy akkor már abba a baráti társaságba se szeret elmenni, sőt, van olyan, aki még a gyülekezetbe sem megy el, mert ott neki valakivel nem jött össze a kapcsolata. Ez a lehető legrosszabb dolog, amit csinálsz, pláne ha ez azzal is jár, hogy még az Úr felé is, mert hát miért engedett bele az Úr. Mondta az Úr nem fog odaállni melléd, és nem fogja megfogni a kezed, meg a lábad, meg a egyéb testrészedet, hogy ne csináld azokat a dolgokat, hanem adott neked józanságot, adott neked egy képességet arra, hogy tudja jó és a rossz között különbséget tenni, neked kell ezt megcsinálni. És azt meg különösen ne csináljátok, mert az meg az ördög trükkje, hogy ne csak az a kapcsolatod romoljon meg, hanem megromoljon az összes többi barátoddal a kapcsolatod, elmész egy másik helyre, megpróbálsz új kapcsolatokat kialakítani, nagyon hosszú idő, nagyon nehéz folyamat. És nem is kell egymást megvetni azért, mert nem jött össze egy párkapcsolat. Egyáltalán nem kell. A vallásosság és a szektárság az pontosan abban áll, amit az autonóm gyülekezetben szeretnénk írtani, amilyen módon csak lehet kiírtani, hogy megbélyegezzük egymást azért, mert nem csináltunk valamit jól. Nincs olyan ember Jézus Krisztuson kívül, aki mindent jól csinált volna. És a Biblia legnagyobbjait is beleértve. A Mózestől, az Ábrahámon át a végig. Ábrahámnak is ott volt az Abi gyerek. Hát nem kellett volna, hogy ott legyen. És a Sára besegített neki, és ott volt, hogy itt a szolgálom, persze, hát feküdj le vele, hát kell, hogy beteljesüljön az ige. És a mai napig a világ helyre lehetett hozni, ugye a kérdésre választ, nem lehetett helyrehozni a mai napig. Így kellett lennie? Nem kellett volna így lennie. Aztán, hogy Isten használta ezt a helyzetet, az egy más kérdés. Nem kellett volna így lennie. Nem kellett volna az Izmaelnek megszületni, ki kellett volna tartani abba. Tehát mindenki követel hibát. Aki nem követel hibát, az hazudik. Tehát ő a legnagyobb bűnös a mindegyikünk közül. Mert a képmutatás bűn a legnagyobb bűn. Mindnyájan vétkezünk, mindnyájan követünk el hibát, de ne bélyegezzük meg egymást a hibákért, hanem segítsük egymást. És egy párkapcsolatban is a barátok is ne azt mondják, hát igen, tudtam én, sose fog összejönni, hát ez ilyen, az olyan, mondtam én már előre. A kis gyülekezetekben van ez a csámcsogunk, oda-vissza kidubáljuk, soha ne tegyétek. Soha ne tegyétek, és ne örüljetek annak, ha szétment egy kapcsolat. Az nem jó, inkább segítsétek, mind a két felet, bátorítsátok, segítsétek, és túl fognak jutni rajta, és lehet nagyon jó barátnak maradni, és lehet még egy közösségben lenni, és figyeljetek, hát minden közösségben vannak kiemelkedő, akár csinos, vagy akár tehetséges fiúk, lányok. Nem tud egy kiemelkedő srác, pláne jut rá 10 lány, hát nem tudja mind a 10 feleségül venni. Hát szóval az a kor már elmúlt. Most akkor 9 lány mindig frusztrált lesz egész életében. Hát úgy hülyeség, ahogy van. Lányok, ne legyetek ilyen ostobák. Ne engedjétek, hogy az ördög tönkre tegye az életeteket, mert éppen nem téged választott. Én tudom, mert abban
közegben, ahol fölnőttem, higgyétek el, már kis gyerekkorunkban láttuk, és mentek ezek az intrikák, hogy igen, de úgy nézett rám, és olyan gesztusokat tett, pedig mondom, az egy nagyon szigorú, erkölcsű közösség volt. És akkor a lányok félreértették, és kiderült, hogy ugyanarra a fiúra legalább 10 lány mondta azt, hogy de komoly gesztusokat tett, és hogy engem fog feleségül venni, és a 9-nek be kellett látni, hogy milyen hülye volt. Hogy fölült ennek a dolognak. És belement ebbe. Úgyhogy óvatosak legyetek. Na most helyrehozhatatlanul nincs semmi, amit ne lehetne helyrehozni, de, mint például ez a terhes 15 éves lány, ő biztos, hogy elfuserálta az életét. És ő biztos, hogy nagyon-nagyon nagy árat kell fizessen egy múló óráért, vagy egy olyan dologért, ami... És ezért intünk és kérünk benneteket, hogy ne tegyétek. Mindjárt 5 óra. Itt megint, hogy párkapcsolat meddig lehet menni, készfogás, csók, erről megint beszéltünk. Ha valaki tetszik, és én is neki, de nem merünk lépni, akkor mi van? És oda van írva a zárójelbe, de ha tudom, hogy ő az igazim. Na most, nekem kétségeim vannak ez ügyben, tehát ha tetszik valaki neked, az nagyon jó. És ahogy beszéltem, és ő is neked, az nagyon jó, nem merünk lépni, ne is lépjetek addig, amíg tényleg nem tudjátok, hogy... És ez most még ilyenről is kell beszélni, hogy például korban. Tehát az, hogy ez egy tinédzser korban tetszik neked valaki, ez egy jó dolog, mondtam már, ezt nem akarom magam ismételni, ez egy normális dolog. Az is, hogyha elkezdetek úgymond járni, ugye a mai szóval élve, tehát megkülönböztetett módon, semmi bajom nincs vele, sok-sok feltétellel, amit elmondtam. De a nem merünk lépni alatt, ha azt érted, hogy szexuálisan, akkor nagyon jól teszitek, ha nem mertek lépni. Ne is tegyétek. És hogy akkor mi van? Jól lesz dolgod. Hidd el, hogy az érzelmeid az egy kicsit úgy azt fogják mondani, hogy most valami jótól elestél, és hát ha nem tudtad megfogni a nagy őt, erre mondtam azt, hogy nem így van. Ha őt rendelte neked Isten, akkor ő feleségül fog venni, ő hozzá férjhez fogsz tudni menni. Erről az Úr gondoskodik. Efelől semmi kétségetek ne legyen, és ne féljetek ettől a dologtól. Ha tudod, hogy ő az igazid, akkor meg hát nem tudom, hogy hány éves vagy, nem tudom, hogy miből tudod, hogy ő az igazi, de ha tényleg tudod, hogy ő az igazi, akkor pedig úgy kell hozzá viszonyulni. Akkor lehet bátran lépni, már úgy lelki szinten értem, tehát nem szexuális szinten, hogy meg kell kérdezni tőle, hogy ő is tudja-e tényleg. Mert azért ilyenből szoktak előfordulni dolgok, hogy valaki nagyon tudja, hogy ő a másik számára az igazi, de a másikban nincs visszajelzése erre a dologra vonatkozóan. Tehát nagyon ügyeljetek arra, hogy ezt itt nagyon-nagyon sok sérelmet lehet okozni, de nagyon, nagyon intenélek és óvnálak benneteket tényleg szeretettel és szeretetből. Na várjatok, mi volt még? Hogyan lehet, ez még a legelső kérdésnek a második lapja, hogyan lehet úgy ismerkedni egy lánnyal, hogy nem megyünk bele már a lányba. Kezdünk. Nem megyünk bele, kezdünk el egy komoly kapcsolatba. Bocsánat, tehát én nem tudtam rendesen olvasni. Tehát hogy megyünk bele, kezdünk el egy komoly kapcsolatba, tehát, hogy esetleg, ha komolyabbra fordul, ki lehessen jönni belőle bármilyen seb nélkül. Na hát ezt megint ugye erről beszéltünk, seb nélkül valószínű, hogy nem tudsz bemenni, annyi sebed lesz, amilyen mélységig belementél. Ha nem mész bele nagy mélységbe, akkor nem lesz seb, de akkor nem lesz sose igazi kapcsolatot sem. Tehát valahol ezt a kockázatot föl kell vállalni, de úgy kell fölvállalni, hogy utána, ahogy mondtam az előbb, ne megromoljon a kapcsolatot se vele, hanem se az Úrral, se a barátaiddal, hanem hogy meg tudj ebből gyógyulni, ki tudj ebből gyógyulni. No. Van még 10 percünk. Van-e kérdésetek esetleg?
Parancsolj. Igen. Így van, ahogy mondod. Tehát az igazi definíciója az, amikor ketten lesznek egy testé, tehát végül is egyé válnak, ez a közösülésnek a leírása a Bibliába, és Jézus azért figyelmeztet, hogy már gondolatban sem, mert például nagyon jól tudom, hogy ezekben a bizonyos nagyon felöltözködünk, és nagyon tisztességesek vagyunk gyülekezetekben is, gondolatban, meg beszédekben nagyon durva dolgok tudnak történni, de hát ez mindenhol tud történni. Tehát is ezért mondja Jézus, aki ebbe a talán legmagasabbra tette a mércét, hogy aki már gondolatban is megkíván úgy egy nőt, amire nincs joga, az már paráználkodott azzal, de hozzáteszi Jézus is az ige, azzal az ő szívében. Tehát az nem jön létre egy szexuális kapcsolat a testben, hanem létrejön egy szexuális kapcsolat a szívben. És ha a szívben létrejön egy ilyen paráznaság, akkor az a test nagyon hamar készen lesz arra, hogy a testben is létrejöjjön, és hát Jézus ezért figyelmeztetett bennünket. Tehát teljesen jogos az észrevételed, azért is mondjuk, hogy ameddig mehetünk el, például eddig már nem lehet elmenni. És ez nem csak a házasság előtti emberekre vonatkozik, hanem rám is, és mindenkire, aki férfi és nő ebbe a világba él, mert hát ez nagyon könnyen el lehetne követni, ha az ember nem hozott volna döntéseket az életébe, hogy nem csinálom. És ha nem csinálom, most ugye ez egész más, hát én is férfi vagyok, és mindjárt férfiak. Tehát az, hogy én meglátom, hogy egy nő csinosabb, a másik nem csinosabb, ez egy normális dolog. Tehát ettől nem kell semmi bűntudatunknak lenni. És nem is erről szól a dolog. Tehát hogy megmarad az érzéked a jó és a rossz közötti különbségtételre, ez normális dolog. És ez a része az életünknek. De azt, ha már te levetközteted a gondolat, nem te, bocsánat, valaki, levetközteti gondolatba, és minden tisztátalanságot végig gondol vele kapcsolatba, erről beszél Jézus. Ez valóban bűn, és ez valóban. És ezért a pornográfia, ezért bűn. És a szexfilmek, és a szexmagazinok, és az egész terület, ami most dúl a világba, ezért problémás. Ezért problémás, mert abban a pillanatban, hogy az ember ezeket a dolgokat elkezdi tenni, nem tud megállni. Nem tud megállni, és fölgerjeszt magába egy csomó olyan indulatot, aminek utána nem tud határt szabni. Ugye erre mondják azt, klasszikus keresztény példa, hogy a folyó a medrében az egy nagyon hasznos és nagyon fontos dolog, de abban a pillanatban, amikor túllépi a medrét és kitör abból, akkor pedig egy pusztító valóságá válik, és így van, erről szól a dolog. Tehát pontosan így néz ki a dolog, hogy addig, amíg benne marad az ember az Istentől megszabott mederbe, addig áldása számára a házasság, a házas élet, a szexualitás. A szexualitás, ugye, mert most az lenne ugye egy klasszikus, mondjuk kisegyházi, vagy protestáns, vagy nem csak protestáns, mondjuk vallásos megoldás, hogy na akkor át a ló túloldalára, és ez volt az igazán nagy probléma, hogy az évszázadok során az szexualitásról, a házasság életről úgy beszéltek, mint valami rettenetes borzalom, aminek csak egy oka és célja lehet a gyereknemzés. És minden, ami ezen kívül van, az bűn. És emiatt az emberek mindig bűntudat alatt voltak, mert hát nem tudott egész életébe 200 gyereket nemzeni, mert hát vagy 500-at, vagy nem tudom hány szexuális kapcsolatot él egy házas ember a házasság alatt, és a 2 gyerek után a 298 az mind bűntudattal, vagy az 558, vagy nem tudom én mi, az mind bűntudattal volt, és ez egy rettenetes hülyeség, és nincs benne a Bibliában. Tehát az Isten bennünket szexuális lényeknek teremtett, és ezzel lehet is kell élnünk. De az élésnek a formája az a kérdés. Hogy hogyan élsz azzal, amit Isten adott neked. És ha Isten ilyenneknek teremtett bennünket, akkor erről kell beszélni, és nyilván a házasokkal lehet beszélni külön is arról, hogy hogyan éljék a házas életüket, stb., mi ennek a medre, és mi az, ami már nem fér bele. Tehát mely igék azok, amelyek segítenek, hogy Isten előtt tiszta párkapcsolatban éljünk majd jó házasságban. Például az Efézusok 21 a házasság feltételeiről beszél, az 1 Korintus 7 beszél a házasságról, és hát vannak ugye ószövetségi előképei annak, amikor beszél a Biblia, és hát ezen kívül citálásokat megnézitek, hát több helyen is foglalkozik az ige ezzel, de az ige sokat foglalkozik azzal, hogy ne éljünk paráznaságban. Tehát mik a házasságnak a feltételei,
az Efézus 5 alapján. Tehát az első azt mondja, hogy engedelmesek legyetek egymásnak Isten félelmében. Tehát az Isten félelem a házasságnak az egyik fundamentuma. Az Isten félelem az azt jelenti, hogy megkeresem a Bibliából, hogy mit mond a házasságról az Isten, mi a Biblia véleménye, számolok az Isten jelenlétével a házasságomban, tehát tudom azt, hogy ott van az Úr, mint minden helyen. Hiszem azt, hogy Isten szerezte a házasságot, tehát Isten a házasság szerző, mert megmondta, hogy nem jó az embernek egyedül lenni, és ezért szerzek neki segítő társat, ő hozzá hasonlót, és ő hozzá illőt. Tudnunk kell azt, hogy a jó házasság, a tartós házasság megállásának az alapja az, hogy Biblia alapokra épül, tehát az fundamentumok igéiek, és van egy szövetségi elkötelezettség, aminek a lényege a hűség. Tehát szövetségre léptem, elköteleztem magam a társammal, és ez tényleg akkor, ezt úgy szokták mondani, azzal az egy személlyel szövetségre léptél, és ezzel szövetségre léptél az összes többi emberrel a világon, mégpedig úgy, hogy nem. Tehát egyel igen, és az összes többivel nem. Tehát ez az Isten félelem. A második fundamentum a házasságnak az engedelmesség, ami egymásnak is, de a férj feleség, de feleség is. A harmadik a főség, a fej, hogy ki a fő, ki a fej a házasságban kérdése, világosan beszél a Biblia, hogy van egy alászálló hatalmi rend, amely nem mi találtunk ki, és ez nem a férfi sovinizmus mondatja, hanem ez egyszerűen így van a Bibliában kijelentve, és így teremtett meg bennünket Isten, hogy ahogy Jézus alárendeli az atyának, ahogy az egyház alárendeli magát Krisztusnak, ugyanúgy kell, azt mondja Efézus 5-ben a Biblia, az asszonyoknak engedelmeskedni, az a férjüknek mindenben. De a férjeknek pedig azt mondja a Biblia, és ugye nincs itt vége az Efézus 5-ben, hogy engedelmeskedni kell, és kész, a dolog le van zárva, hanem utána azt mondja, hogy ti férfiak, ti pedig szeressétek a ti feleségeteket, úgy, ahogy Krisztus szerette az egyházat, és életét adta érte. Na, én még nem láttam olyan házasságot, ahol a vállás helyett valaki életét adta volna, a másikért sokkal egyszerűbb történet elválni és otthagyni, vagy azt hangsúlyozni, hogy de hát nem töltötte be a feleség a házassági feltételeket, a bibliai házassági feltételeket, úgyhogy fiúk, férfiak, az az üzenetem a számotokra, hogy szeretet mindenek felett. És ennek a mintája az Isten szeretete, aki akkor adta oda a fiát értünk, amikor még bűnösök voltunk, amikor még nem érdemeltük meg. Tehát ez ugye a szeretetnek az agape, a fileo és az eros kifejezés, bár az eros nincs benne a Bibliában, ez a három kifejezést használ a Biblia az Isten szeretetére, ez a feltétel nélküli minden, semmi nem számít szeretet. A másik a fileo, ami a baráti szeretet, és ami azért a házasságban is formálódik, alakul egymáshoz, változik, és egyre jobban változunk. És az eros, amelyik szintén a házasságban kerül kiteljesedésre. Az egyetlen intézmény a világon, amiben a házasság, ez a kapcsolat, amiben mind a három szeretetforma jelen van, és működik, és kell, hogy működjön. A következő alapelve a házasságnak a táplálás és az ápolás. Tehát itt pont azt mondja, hogy a szeretetben benne van, hogy táplálja és ápolja azt, és segíti azt. Tehát egymás segítése, egymás kiegészítése, egymás építése. És utána még egy dolgot mond, hogy elhagyja a férfi apját, anyját, és ragaszkodik az ő feleségéhez, és lesznek ketten egy testi. Ugye idézi az 1 Mózes könyvéből, a Teremtés könyvéből, ami azt jelenti, hogy vannak, akiket el kell hagynom, azért, hogy tudjak ragaszkodni valakihez. Tehát ez minden egyes házasságkötéssel megvalósul. Nem véletlen, hogy ez már a Teremtés könyvében elmondta az Isten az első emberpárnak. Tehát ha viszont tényleg úgy van, mondjuk akár egy jegyességben már, akár, de nem a jegyességben még, hanem a házasságban csúcsosodik ez ki, hogy egyé válsz valakivel, akkor ahhoz a személyhez kell ragaszkodnod, és más kapcsolatokat pedig el kell tudni engedni. Nem meggyűlölni kell, nem ellene fordulni, nem tudom én mit csinálni, hanem elengedni. Tehát elengedni és lazábbra fogni, mert ahhoz az egyhez kell ragaszkodnod, és amíg az nem lesz egy ilyen, egyébként a ragaszkodás az eredeti görögbe az a kifejezés szerepel, hogy mint amikor összeragasztanak két tárgyat. Tehát szó szerint azt jelenti, hogy össze lesztek ragasztva.
egy életre. Ilyen elszakíthatatlanul. Oda vagy ragasztva, és kész. Most ehhez, hogy így oda legyél valakihez ragasztva, másoktól el kell tudnod szakadni, vagy el kell tudnod távolodni, és bizonyos távolság kell. És nem csak a szülőktől, mert ilyenkor szokták mondani, hogy a szülők. Igen, a szülőktől is kell, a testvérektől is kell, a barátoktól is kell. Tehát kell, hogy legyen a házasságban valami olyan plusz, olyan intim, olyan bensőséges, olyan kizárólagos, ami csak a két fél között van. Ami nincs meg másokkal. És ha ezt meg tudjuk csinálni, akkor ebből nagyon jó dolgok jönnek ki. Tehát ha tudunk elhagyni, és tudunk ragaszkodni. Az a személy, aki mindenkihez ragaszkodik, csak a feleségéhez vagy a férjéhez nem, az nem kóser. És annak nyilván megvannak a gyümölcsei. No, még kérdés. Van-e? Felírva, mondva, parancsolj. 2 is van. Mondjál. Na, mondjad, Angi. Nagyon-nagyon jó kérdés. Én azt mondanám, hogy igen, lehet, de mindazzal együtt, amit elmondtam, hogy nagyon kockázatos dolog, ugyanis az alap magatartásban nagyon nagy különbség van. Na most, tehát egy keresztény és egy nem keresztény gondolkozásában, az élethez való hozzáállásban nagyon-nagyon nagy a különbség. Egy hívő ember és egy nem hívő ember között. Most annak a reménye, hogy ő majd megtér, az meg nagyon-nagyon kétesélyes. És igazából, amikor meg is tér, tehát ha mondjuk vegyük az optimális oldalát a dolognak, hogy megtér, tényleg elfogadja az Urat, akkor is az állandóan ott lesz a kapcsolatukba, hogy hát csak azért tért meg, mert különben nem jöttél volna hozzám feleségül. És én szerettelek, és én neked mindent képes voltam megtenni, és ezért értem meg. Na most ez a rosszabbik eset, amikor ilyen van. Előfordulhat, tényleg volt olyan, hogy megtért a srác, általában ez, tehát nem szükségszerűen, de megtért a srác, és meg is maradt az Úrban. És tényleg hűségesen követte az Urat. Én mindenképpen azt mondanám, hogy előbb térjen meg, előbb teremje a megtérés gyümölcseit, és akkor utána mondanám ki a végleges döntést, az igent vagy a nemet. Ha nem, akkor, mert ugye ez fölvetődik, hogy hát lehet-e hitetlenekkel fele másigába élni. Nem azt mondja a Biblia, hogy nem lehet élni. Csak azt mondja a Biblia, hogy háborúságotok lesz a testben, és ezért ne tegyétek. És ezért mondja Pál, hogy ne tedd, de nem tiltja. És tényleg sok olyan történetet is tudok, és láttunk, amikor lépett valaki, és hozzáment, csak azért, mert már nem győzte kivárni, hogy a gyülekezetből valaki megkéri a kezét, és hozzáment valaki olyanhoz, és hát az esetek nagy részében nem jól sikerült a dolog, és az ember nem örül annak. Tehát nem mondja, hát jó, megmondtam előre, semmi más nem történt, de valahol mégis ez van, és valahol nagyon fáj az embernek. Nagyon fáj, hogy miért tette tönkre az életét, és miért jött az a dolog, ami jött. Úgyhogy meg kell várni, és ő tényleg megtér, és tényleg megtermi a gyümölcsöt, akkor viszont becsületesnek. Olyan is volt egyébként, hogy megtért, még az elmúlt időben volt, megtért, beépült a gyülibe, fölszámolta a jegyességét, és elvett egy másik lányt. És akkor az a lány, aki szolgált felé, és hozta a gyülibe, az nagyon frusztrált lett szegény, és nagyon-nagyon-nagyon nehezére esett, hogy ez így volt, de hát ez is benne van a pakliban. Hiba volt. Egész idáig arról beszélt. De mondjad. Én nem hiszek ebben. De ezt elmondtam az elején. Kizárt dolognak tartom. Tehát én nagyon azt gondolom, hogy a józanság hiánya. És hát én nem zárom azt ki, hogy ez nem létezik. Tehát nem zárnám ki, hogy tényleg valakinek kijelenti itt is, ott is az Úr, és akkor tudják, hogy ők majd egymásé lesznek. De az, hogy ők nem találkoznak, nem ismerik egymást, nem tudnak egymás tulajdonságai, nem látja a másik, mondjuk esetleg fényképen csak. Ebbe én nem hiszem, én nem abban hiszem, hogy nem lehet összejönni egy ilyennek, mert tudok olyanról, akik így jöttek össze, úgymond isteni sugallatra, kijelentésre hivatkozva,
de együtt maradni nem fog tudni a házasság, mert egyszerűen nincs meg illetve meg is maradhat úgy, hogy pokollá változik. Tehát, hogy nem válunk el, mert hát elköteleztük magunkat, de egyébként nem. De mondom, nem zárom ki teljesen, de én nagyon-nagyon felelőtlen és hibás dolognak tartanám. Az elején beszéltem arról, hogy ha egy kijelentés, egy kívülről jövő profécia, hát a 70-es években tele volt az egyház, bizonyos keresztény körök különösen, hogy profétálták egymásnak oda-vissza, hogy ki lesz a férjed, ki lesz a feleséged. És volt, aki ennek alapján megházasodott, és vállások és szörnyű dolgok jöttek ki belőle. Tehát nem valószínű, hogy ez nem működik így. Annak a dolognak benned egy teljes meggyőződéssel ott kell lennie. És ha benned ott van, és a másikban is ott van, és megismeritek egymást, és elkezd kapcsolat létrejönni bennetek, és elkezdetek járni, ugye erről szó volt, elkezdetek járni, és ebben a járásban egyre inkább. Most itt még van egy dolog, hogy a túl hosszú jegyesség, és a túl sokat való együttlét, az a visszájára fordulhat. Tehát az az egyik szélsőség, amit te mondasz, hogy sose látják egymást, egyszer csak összeházasodnak. A másik meg, amikor sülve-fölve mindig együtt vannak, én több barátom volt, és ismerek több olyan embert, akik ez a sülve-fölve állandóan együtt lévőség, ez annyira kihozta ebbe az együttlétben, terhesek voltak már egymás számára, és mivel még nem éltek egy közösségbe, tehát nem egy fedél alatt éltek, hanem azért mindegyiknek megvolt a maga tennivalója, de ugyanakkor egy ilyen erőltetett, szinte éjjel-nappal együttlét volt, ami megint normális dolog valahol, hogy hát az ember, akit szeret, akiben szerelmes, az mindig azzal akar lenni. De ez a túlzottan sok együttlét is vezethet oda, hogy kijönnek és felismernek másiknak a tulajdonságait akkor már, amikor még nem vagyok elkötelezett az irányába, és akkor ez megriaszt és elriaszt a dologtól, és akkor felszámolják a kapcsolatot, és nem biztos, hogy jó, hogy felszámolták. Lehet, hogy csak annyit kellett volna csinálni, hogy egy időre egy kicsit külön menni, nem találkozni annyit, nem együtt lenni, nem adni annyi felületet, és akkor kijöhet abból egy helyreállást. Még a házasságban is azt mondja az 1 Korintus 7-ben Pál apostol, hogy legyen időtök a különmenésre, legyen időtök arra, hogy imádkozzatok, böjtöljetek, az Urat keressétek egy darabig. Aztán ismét együvé térjetek, hogy nehogy az ördög törébe essetek. Jó? Kielégítő volt a válasz? Oké. Van-e még kérdés, mert ha még van, nem akarjuk belétek folytani. Van? Nincs. Akkor befejezzük. Amúgy is be kellett volna már nagyon fejezni. Én remélem, hogy tudtam nektek segíteni. Óriási téma ez az egész. Fogjuk még ezt folytatni, és a beérkezett kérdések alapján még feldolgozni, és hiszem, hogy jó lesz belőle. Oké? Jó volt? Jó volt? Tényleg? Na, Isten áldjon meg benneteket. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen, Elvin, az Isten áldjon megérte. Nagyon, nagyon klassz prédikációt hallgattunk tőled. Az Úr áldjon megérte. Egy rövid bizonyságot szeretnék tenni nektek. Én eléggé későn, 27 évesen fogadtam be az Urat az életembe. Ez most már lassan 3 éve. És előtte számtalan parázna kapcsolatom volt. És egy ideig, óráig tényleg mindegyik nagyon klassz volt, ahogy azt Ervin is ugye ecsetelte. De valahogyan mindegyikben azt éreztem, hogy valami hiányzik, valami megfoghatatlan. És láttam Máté evangéliumának a filmjét, ami egy nagyon hosszú, kb. 4 órás film volt, és számomra ez annyira megérintett, hogy én akkor úgy döntöttem, hogy én ezt a Jézust sokkal jobban meg akarom ismerni. És akkor elkezdtem olvasni a Bibliát, és akkor döntöttem úgy, hogy én az Úr felé szeretnék fordulni. És ennyi viszontagságos év után kértem az Urat, hogy drága Uram, kérlek, segíts meg engem, és tényleg adj nekem egy olyan kapcsolatot, amiben tényleg tisztán, boldogan, és a Te utadat járva élhetek. És dicsőség az Úrnak, tavaly októberben rátaláltam feleségemre, akit idén áprilisban eljegyeztem, és június 18-án összeházasodtunk, és dicsőség az Úrnak ezért, és nagyon-nagyon hálás vagyok az Úrnak, és ezt csak azért mondtam el nektek, hogy semmiképpen nem vagytok elkésve. Tehát
ti is nagyon fiatalak vagytok, én is nagyon fiatal, Elvi is nagyon fiatal, ugye, mint látjátok. Tehát semmiképpen, igen, Elvi a legfiatalabb, úgyhogy. Tehát semmiképpen nem vagytok elkésve, bízzatok az Úrba, és biztos vagyok benne, hogy mindannyian meg fogjátok találni a pártokat, és semmi miatt nem kell aggódni, hogyha az Úr megadta nektek a hozzátok élő társat, ő lesz a legjobb feleség, ő lesz a legjobb szexpartner, ő lesz a legjobb szakácsnő egy idő után, és mindenben ő lesz a legtökéletesebb, amit csak el tudtok képzelni.